Na csókolom, szevasztok. Másik háttér. Na szevasztok srácok, üdvözlétek, mi újság, hogy vagytok? Szevasz krumpla. Ugyebár tegnap elderingeztünk, és azért nem nagyon éreztem túl jó magamat, 2 azért látszott is a streamen, és a játék valami borzasztó nehéz. Nagyjából én a Sekiro-ra hajaznám a tipikus Dark Souls, Demon Souls beöntéssel,
adunk jövő héten még neki esélyt, és próbálgatjuk. Lehetséges, még nagyon az elején vagyok, és nem néztem meg, hogy mit kell fejleszteni, hogy kell fejleszteni. Szia, Bogyó! Úgyhogy ezen még kell dolgoznunk, úgyhogy remélhetőleg összehozunk egy jó buildet, mert igazából mi akkor egy mage-et kezdtünk el, viszont samurai settet akarunk használni, tehát egy dex buildes mage lesz, úgyhogy érdekes stat kiosztással, lehet ez még nem működik, majd később jó lesz, ezt a zsánert megpróbáljuk kidolgozni egymagunk, remélhetőleg jó lesz. Viszont ma, meg holnap a Horizon Forbidden West lesz a terítéken, azért is, mert ezt én le akarom már darálni minél hamarabb, és ez van most kedvem, úgyhogy egy 4 órát belepörgetünk, megnézzük, hogy a sztorit ki tudjak-e pörgetni most hétvégén, és akkor nyugodt erővel a jövő héten már csak elderingezünk, vagy lehet még Dying Light 2, ezt még meglátjuk. Mi újság, Krumpla, hogy vagy, mesélje, hogy telnek napjaid, közben átváltunk a PS5 szekcióba, és játszunk a játékkal. Váltunk. Ó, basszus kulcs, nem fogunk tudni játszani. De tudunk játszani, mert én tegnap játszottam, azt hittem a lemez nincs benne. Na, menjünk is át a PS5-re. Yes, ha minden igaz, hang, minden jó van. Én ezt letesztelem, és hadd szóljon. Aha, jó, látom a potmétert is. Fuck yeah, na, úgy vagyunk, hogy én farmolgattam kicsit, viszont side note, elbasztam egy részt, és azt hittem, hogy az egy melléküldi. Belementem egy főküldetésbe, és A pontból B pontba kellett átmenni, én meg ezt skippeltem, és ezt tudom mondani, hogy miről szólt a cutscene. Úgyhogy elnézéseket kérem, viszont ott folytatjuk, ahol nagyjából abba hagytuk. Úgyhogy a lényeg az, hogy volt az a fogyatékos lány a miével, a scoutjával. És elméletileg őt kéne megtalálnunk, viszont nem volt az egyik helyen. És itt jön a lényeg, meg kell találnunk a kislányt, és úgy haladni tovább a fő sztorival. Ugyebár én megpróbáltam fejleszteni a gíreket, meg mindent, nem jött össze, úgyhogy csak a mellékküldetéseket csináltam utána, meg egy ilyen drón feltárást. Érdekes. Ha minden igaz... Aha, igen, nekünk most a főküldetés kell. Ez. És a térképet, ha kiválasszuk, akkor... Igen, ide kell mennünk. Igen, nagyjából úgy voltunk, hogy... el kellett jönnöm ide, itt egy kicsit tettem-vettem, és innen valahogy áthajózott ide az egész. Nem is értettem a játékot, hogy mi a fuck. Na de se baj, mi eljövünk ide, és innen folytatjuk. Remélhetőleg jó lesz. Ezt nem nyitom már, meg ez itt maradhat. Maximum a dashboardot azt megnyitom, hogyha esetleg kell kezelni valamit, mert... Aha. Közvetítéskezelő, na így most már sokkal jobb, mert így látok is több dolgot. Na, úgy van, hogy A pontból B pontba át kéne jutnunk, viszont nézzétek, van itt egy ilyen. Romok is vannak, aha. Menjünk el ide, így. De akkor balra tartsunk. Vannak itt ilyen raptoros jelenetek, azokat kiadjuk. A raptorokat. Csak a raptorokat. Igen, mert ott vannak azok a nyombat raptorok. Jó, oké, ki tudtuk kerülni normálisan őket. A ház mögött elmegyünk, és akkor egy bonfire-t tudunk aktiválni, ha minden jól megy. Utána... Beakadunk a fába, az meg. A legtöbb játékban kikerülni automatikusan a fákat, meg ilyesmi, elmenne mellette, de nem, itt ebben a játékban nem. Egy kubót mellette egyébként felfejlesztettem, hogy legyen már könnyebb gérünk, meg egymás. Ez San Francisco romjai. De szép. Gép ismeretlen, éjjeli őrszem. A hidat nem lehet látni, nem. Basszus kulcs, én azt hittem, hogy a hidat legalább lehet látni. Ismeretlen.
Tüzes mászórém terület. Körbe megyünk. Megnézzük ezt a területet is. Vagy nem. Menjünk normálisan, viszont ha erre megyünk, aktiváljuk ezt. Hoppá. És úgy egyenesen. Akkor át kell mennünk mindenképpen a territóriumokon. Shit. San Franciscónak a hídját nem fogjuk látni, mert az kurva jó lenne. Azt a hatalmas hidat. Nem. Gyönyörű! Gyönyörű! Meg ugyanakkor egy kicsit le is hangoló az egész. Aha, arra is van egy, 100 méterre. Akkor megyünk arra, aktiváljuk azt is. Tényleg szép. Ó, és milyen szép kék! Hát, ez nekem nagyon adja. Adja. Oké, aktiváljuk akkor azt a bonfáját is, 70 méterre van. Igen, sok arom. És arra is van egy. Aha. Itt van egy rom. Megnézzük azt a romot is, és utána megyünk a másik bonfájához. Már ide látjuk, hogy merre van. És arra kell mennünk, aha. Ide látom. 100 méter. Arra is van egy bonfire. 130 méter. Ajaj. Oké. Ez nem túl jó. Ez nem túl jó ötlet. Én akkor kifutok innen. Át tudom menni itt? Csak körbe. A francba. Ez nem jó. A bonfire meg ott lett volna. Mindegy. Akkor le van kakálva az egész. Akkor menjünk erre. 40 méterre van egy bonfire. Yay. Aha, itt van. Itt van. Ez kellett nekünk. És le kell most mennie? Ó, nem már! És meg kell várni, hogy lemegy. Oké, na végre. Aktiváltuk. Eye in the sky. Must be a Cyclops drone. Ó, egy drón van itt. Oké. A drónt azt letoljuk, azt most nem kell nekünk. A drón az most nem kell. Viszont nekünk arra kell menni. Egy városba. Aha. Ez a landfall territóriuma. Is that her? Igen. The living ancestor. Az élő ős. Igen, mi vagyunk az. I'm looking for Alva. Alvát keresünk, Overseer igen. Bohai ordered us to invite you before him should you approach. Please, come with me. Okés. Go. Let him know we're coming. Oké, bevezetnek minket. Igen, mert Alva azt mondta, hogy mi vagyunk a leszármazottja, az ős leszármazottja, ami részben igaz, csak ők nem fogják fel, hogy mi egy klón vagyunk. Ó, akkor ez egy ilyen kikötő faluváros. Mindenki meglepődik, hogy nézzünk ki, hogy hasonlítunk az ősre. Overseer Bohai. A stranger just walked through the gate. Igen, megjelentünk. I knew Alva would not dare lie. Igen, nem You hazudott. do look like Sobek. Is Alva here? I need to talk to her. Igen. I will consider your request once it is determined what you are. Mi vagyok A én? living ancestor as Alva believes, or a threat lurking in such a guise. Ajaj, igen, egy I kicsit am no fosnak. threat. Okay? Back on the mainland, your soldiers fired on me without warning. Igen. So you That's it. say, infidel. None of those you engaged survived to bear witness. I held off on your squad when... Ajaj. Megfújt a dudót. Mi történik most? Gondolom ez a főispán, a helytartó. Mindegyiknek ilyen köcsög feje van. May I present our honored CO. So, Szio! here she is. Szionkat. Our great mystery.
Igazgató magyarul. Well, Bohai, what have you divined? What is she? A mystery indeed, my CEO. How CEO. can she appear as Sobek, and yet know nothing of our way? Neki is van egy Are ilyen we to scout a believe fején. that a living ancestor was born to this wretched land? An ocean apart from the realm of the chosen? And if so, to what end? I cannot answer, Nem tudja only megválaszolni. she can. Aha. But I warn you, no falsehood will satisfy us. Now speak. Jó játékot. Why are you here? What is your purpose? Legalábbis megyek a tartásomban. I'm looking for a place called Thebes. Igen, egy helyet keresünk. And what do you seek there? És mit keresel ott? Alva told me a little bit about what you're after. Igen. I guess you could say Segíthetünk nekik. I want what you want. Segíthetünk nekik, és ők is segíthetnének nekünk. Igen. A way to heal the world. Igen. As I suspected. Ez mi volt? Tell her. Mondd el neki. We found Thebes, the final Ted resting Faro. place of Ted Pharaoh's Na, secrets. megtalálta. Aha. It isn't far, but the way is closed to us. Zárva Machine az út. attacks have cut us off from the site. Ja, Divana ezt Alva hittem, is hogy there, azért, mert along with a a complement of diggers and technológiájuk nincsen meg, de akkor Is she gépek vannak alright? ott. Ajaj. Our scouts tell us that the machine has our people pinned behind their defenses, but they're holding out. Oké, tehát gépeket kell legyaknunk, és úgy menni haladni tovább. Jó van. Machines, huh? I can help with that. Alva told us that you are indeed formidable. Igen. But I have a few questions first. We will answer what we can. Oké, és válaszolnak a kérdéseinkre. Na? Most mi van? No. Nekem csak ez kell, a gép. What kind of machine has your people pinned down near Thebes? A Thunderjaw. We've dealt with them Robaj before, but pofa. this one is Tougher, stronger, and it has black armor? Igen, fekete páncél van. yes. How did you know? Na vajon honnan? Doesn't matter. Won't be easy, but I can take it down. Igen, le tudjuk győzni. Then destiny shines upon us, as I knew it would. A living ancestor now walks among us. And she will help me attain the secrets of Thebes. Resupply here if you must. Oké, a készleteket Then mindenképpen fel on kell to Thebes at the tölteni. base of the pyramid in the ruins. We Oké, will lesz follow itt egy when our piramis scouts is. confirm you've cleared the way. Gondolom a piramis valami San Franciscói hülyeség. Jó, és akkor merre írja, hogy menjünk? Várjátok, itt van egy ilyen. A bonfire-t ezt akkuláljuk. Van ott egy felvevőke. Ezt felveszedjük. Oké, kilútoltuk. Van ott egy kérdőjel, 17 méter, azt is megnézzük. Mit tudunk javítani? Esetleg. Ó, nem már, még mindig nem tudjuk fejleszteni. Basszus kulcs! Mászórém kellene, mászórém farok seprűje. Nem tudok beszélni se. A fegyverből is basszus kulcs, szinte mindent lehetne, de ehhez sincsen. Minden más van. Az Istók áldja meg. Oké. Ez mi volt? Aha. De lehet tenni a dolgokat. Szerintem nincsenek olyan gírjaink, amit le kéne tenni. Nincs. Ez a most lerakva. Tárgylistánk. Mik vannak? Nora, hát ezt rakjuk le. Hogy van? Tárolás. Ezt tároljuk el. Ez nem kell. Tenak. Hát ezek nagyon kakák. Néma csapás gyógyítása. Spáncél. Aha. Ezt rakjuk le. Ezt kéne lerakni. Aha. Így ezek jók lesznek. Aha. Fegyver. Mennyi olyan fos van, amit le lehetne tenni? Oké. Ez kék. 29. Bajnok rándzsája.
Aha. Ezt nem. 36-28. A miénk az jobb, ami most van. Sokkal. Úgyhogy ezt lerakhattuk. Aha. Sasszem. És vadászi. Hát nem tudom, az, hogy mind a kettő más-másra jó. Ez például gondolom a pajzsoknak a leszedésére specifikálódott. Aha. Ez teljesen a pajzsra megy rá. Tudjátok mit? Egyelőre maradjon ennyi szívszar itt nálunk. Többit meg majd úgyis eladjuk. Ennyi elég lesz. Jó, oké. Van ott fenn még valami, azt kukkantsuk meg, és úgyis tovább kell mennünk. Haladni. Oké, ezt megnéztük. Ott is van valami felvelőke. Ki tudjuk lootlni? Aha. És a piramis felé kell mennünk. Azt mondja. Jó, vettünk fel valami gírt. Yes. Ez jó. Oké. Nice. Istenem! Sok hülyeség. Ki tud mászni, jó van. Mik vannak még itt? Hát, ha van valami jó pajzsos jóska. Meg akarom nézni, hogy milyen pajzsot lehetne náluk venni, hogyha van valami erősebb, akkor lehet kéne cserélni. Ja, tőle kell venni, ettől a köcsöktől. Az a baj, hogy nekünk szerintem lila van, nem? Aha, lila. Csatározó. Ez még jól is néz neki egyébként, de nem a legjobb. Nem. Vannak olyan... aranyat se tudunk venni, arany színűt sem. Jó. Van ott még egy kérdőjeles. Ezzel lehet főzetni valamit. CEO lakomája, vagy CEO lakomája. Ezeket nem tudjuk megvenni, mert hegyi birka kell, meg ilyen szarok. Hát jó, legyen egy ilyen. Vettünk egy ilyen kaját is. Jó, és most akkor megyünk egyből. Hopp! Egyből találtunk ládát. Na, mondom láda. És... ezt is beolvasod. Jó, oké. Elméletileg itt felfelé kell mennünk. Itt felfelé kell mennünk. Azt hiszem, ott van valami. És akkor valami piramis mondott, hogy... végülis nem piramis, hanem egy hatalmas, micsoda, felhőkarcoló. Hatalmas felhőkarcolóba kell mennünk. Jó. Volt itt valami lila. Nem. Csak képzeltem. Oké, és mi van? Tébába kell mennünk. Gyorsan bemegyünk Tébába. Milyen faszán meg lehet itt csinálva, hogy ki vannak világítva itt? Gondolom, az lesz Téba. Ez itt. Run, stranger! The machine will kill you! About. There you are. I guess we're doing this. Mi kell nekünk? Uramisten! Ó, basszus, nem tudjuk. Oké, a farkát le kéne szedni. Beszorult! Oké. Hol a fasz meg?
hiszem el. Az anyám picsáját, és még nem tudtuk megsebezni se. Hát bazd meg, ez még nem lesz jó. Betölti, és akkor mehet oda. Jó, megvan. Kapta. Basszus, kulcs, nem jó. Az anyák picsáját már. Nagyon nem egyszerű. Meg fogok halni. Alig sebez valamit. Aha. Oké, meg lesz. Nincsen. Oké. Nyomjuk be ezt, az itt dalt. Jó. És belesünk meg a vízbe, hát ez valami undorító. Gyorsan, oké, mehet. A farkát le kell szedni mindenképpen. Az fellökött rendesen.
csinál már, baszol! Ott van, végre lejött a part, a kurva anyját. Oké, és akkor még ez. Ott van, bazd meg. És leszettük. Nem tudom, ez volt eddig a leghosszabb. A teknősről is kevesebbet szarakodtunk mindezzel most. Uramisten. Egy. Jó, megérte. Leszettük. Még ott is van egy park rész. Aha. Nem, ez valami más. I can grab this from my stash later. Aha, ennyi volt. Nem hagytunk semmit túl. Ó, de nézzétek, 2 hely is van még, ahol még lehet bármi. Lehet itt hagytuk, aha. Leszettük a cuccát. Itt van a park rész. Nem, ez csak láda. Az meg. Semmi más. Durva cucc volt. De megérte. Kis életerő. És ide kell menni most. És ott egy láda, úgyhogy azt is gyorsan felszedjük. You killed that machine. Your CEO sent me. I need to speak to Alva. By all means, then. Engedjetek be! Open the gate! Végre, bazd meg. Oké, majd mindjárt csak... Micsoda hangok vannak. Alva, I'm glad you're okay. Oh, you got rid of that machine. Ja, But eszettük. what are you doing here? Mit There's something keresel? inside Thebes that I need. Keresel itt? I went to landfall. I met your CEO. Igen, We came to an agreement, kind of. igen. And you're going to help us get in? I think so. The whole thing was a little tense. There was something off about that guy. Igen. And I don't understand what he wants from Thebes. I thought we found the data that your people needed back on the mainland. That data will take us years to sift through. The CEO wants faster results. Aloy, you have to be careful. He's... There they are. The legacy tells us that Elizabeth kicsoda? Sobek helped the ancestors cast aside all obstacles. Ajaj. And so it has been today. You have been true to your word. I'm pleased. Thebes awaits us below. Igen. Shall Ki we? lehet ez és miért? Valami akart mondani a kis csaj. Igen, valamit akart mondani a kis csaj, csak nem bírta elmondani. Quite an excavation. Igen. Much of this was flooded. We had to pump a great deal of water out. Igen. Ki kell szivattyúzni a vizet. Mario, szia, kellemes napot! Neked is, neked is. Na ez tiszta azért AC logó, nem? Behold, the door to Thebes. A door like no other. Igen. Olyan érdekes feje van. Theodor Faró. Aha. Ez nem a Well, you're right about leszármazottja? that. It's designed to open for only one man. Ted Farrow. Igen. És ő a But the leszármazottja. legacy tells us that he worked closely with Sobek. He trusted her. Surely she could open the door, and so surely can you. Ajaj. Not gonna happen. At least not from this side. Igen. You said she was a living ancestor with Aye, aye. Sobek's eternal essence. If I may, Na. Pharaoh, great as he was, did not build his palace alone. Igen, nem egy maga építette. We know this from scraps of data we found, the ones that pointed to this location. Na, And hát we ha segít found Alba evidence nekünk. of passages below. Maybe they were built to aid Vajon construction. mit? Or for servants. We can't reach them. Neked is The kellemes way napot, is Mário. Hogy flooded vagy? and Hogy they're telt a too napod? far underwater. But Yeah. I can reach them. Igen. A víz alatti Might be részekből another meg way lehet, in be down lehet there. jutni. Aha. You see? With Igen, Sobek, ha a víz there's jutott be ide, always a way. akkor valószínűleg Then do alulról what you szivárgott must be. to get us inside. Be kell jutnunk. Ajaj.
Igen. Ott is van valami. Ősi láda. Jó, akkor szerintem menjünk be innen. És még jó, hogy tudjuk használni ezt a szar. Most már. Meleg a víz. Igen, termál. Termálvíz. Úgy tűnik. Na, át... igen. Aha. Termálvíz. És azt tudja, hogy láva. Milyen durva már. Átmentünk Szabnautikába. Elég oké, veled mi a helyzet? Köszönöm szépen, jó vagyok én is. Vártam, hogy ezzel játszhassunk, mert a tegnapi Elden Ring string nem csak az, hogy nem úgy zajlott, ahogy gondoltam, de nagyon nehéz. Tehát Sekiroval egyelő. És ami nekem nem tetszik, mert a Sekiro a leggyűlöltebb játékok között van nekem, és az a baj, hogy ha azt mondom, akkor jújjúj. Pedig jó játék lenne, csak nagyon-nagyon-nagyon megnehezítették. Tehát jó sokáig eljutottam abba is, és inkább mondtam, hogy hagyjuk. Igen, csak nem erre kell, találj egy útvonalat tévába. Aha, arra kellene mennünk. Igen, csak itt hogy? Hova? Ó, leállt az a szar, aha. Tehát egy ideig megy, és utána leáll. Jó. Tehát egy ideig megy, és utána leáll. De mi lehet itt erre? Ajajaj. Igen, a turbinát valahogy le kéne állítanunk. Csak nem ezzel, de... Jó, és most át tudom menni. Akkor egyesével kell leállítani az összest. Fuck. Ó, és innen meg kijövünk a vízből, aha. Okés. Ezt felszedtük. Arra is mehetnénk, de nézzétek, gondoltam, hogy lesz valami loot itt. Tudtam, lesz valami loot itt. Legyen loot, legyen kövér. Hoppá. Feszítsük ki az ajtót. Aha. Hopp. Loot. Ez tök jó. Ezek kellenek, de a crafthoz nagyon jól jönnek. Segítséggyanánt. Aha. Ezt is ki kell nyitni. Hoppá. De a háromszöget nyomtam, ezek felmászik. Ez hülye. Jó. Még egy ilyen víz alatti barlang van. Remélhetőleg ezt ez a népség tudja normálisan majd használni. Bázis gyanánt. Okés. Adatgyűjtés megvan. Muszáj kinyitni ezeket, mert hogyha kapunk tényleg valami értékes lootokat, például valószínűleg ezt is. Aha. Ott is van valami. Akkor miért el használjuk már, ha lehet. Aha, arra is lehetne menni, meg erre is. Kétféle irányba. Jó, itt ennyi volt. Nyissuk ki ezt az ajtót. De miért lehet kétféle irányba menni? This is the way. Azaz. Aha, és akkor felfelé. Na nézzük.
fancy for a survival. Srácok, ez nem egy... Azt hittem hirtelen, hogy ez egy rakétasilók. De nem! There, the door. Let's hope I can open it from the inside. Aha. Ki kellene nyitni ezt. Viszont előtte én ezeket kilútolom, amíg már itt vagyunk. Jó. Ott is van valami, meg ott is van valami. Jé, mennyi loot. Oké, irány felfelé. Ezt... It looks like some kind of access control. Aha. Ah, good. An Kinyitjuk. emergency exit function. Megvan a vésznyitó. És lemegy. Tadám! The door is open. Destiny is upon us. I knew you could do it. De ahogy tudtad. What's going on? Na mi folyik itt? The CO is preparing to enter Thebes. Igen, de mi történik itt? Miért akar bemenni? Ez mit csinál ilyenkor? Ez a műmosoly, ez mi az Isten? Oh, why are you dressed like Ted Pharaoh? Igen, úgy öltözködik, mint Ted Pharaoh. Pharaoh, renewed. My Megújulva. essence is the same as his. Across the years, across the generations, his soul Leszármazó... is my soul. His Leszármazottja. will is my will. We are sundered in only one way. I need his final testament, his deepest secrets. And now that the door is open, those secrets are within De my ha ő grasp. lenne egyébként is When I have them, a leszármazottja, I vagy a will klónja, be complete. akkor as simán he was. bemehetett volna. I will have everything I need to save our homeland. De nem az. And as Pharaoh did, Valószínűleg nem az. the world. Okay. I think there's some confusion here about who Pharaoh really was. No one knows better than I who he was, who he is. Me. Csak ő The tudja, dehogy renewer. is. Greatest Igen, mert of the nekik is, ancestors, mondom, ez egy the man vallás, who egyfajta, saved egy történelmi the world. eszencia. And you understand, Sobek. You are her, Pharaoh's harbinger, his assistant. Come, we will descend into Thebes together, as it should be. Bring her the raiment. Raymond? As he is Öltözéket. Pharaoh, you are Sobek. For an occasion this momentous, shouldn't you wear proper Atyavilág. business attire? Whoa. No, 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 no. No, I am not wearing that. No way. You will wear the proper attire to mark this moment. Or what? Vagy mi lesz? It is said Ajaj. Sobek valued life above all else. Is this true? Kis csajt akarja megölhetni? Ó, bazd meg. Fine. I'll wear your raiment. De ekkor egy férget! Ez a műmosoly. Pizsomában van. Excellent. Shall we proceed? Kíváncsi leszek, hogy mi lesz itt bent. Igen, mert ez az ő helyzetük nem érdekel. De az, hogy Look at this place. mit lehet itt megszerezni, Pharaoh's mi domain. történt itt, azok jobban érdekelnek. Ja. Excellent. Somewhere in here, Pharaoh left his secrets. Oké, ezt is elveszünk. Go find them. You're magnificent. Perhaps we should leave guards behind to cover our exit? Na, fasza, mehetünk át. Indeed. And let it be done. A szép, hogy egy egész templomot Ted Pharaohnak csináltak. Ősi készlet. Ősi készlet. Ez mi volt egyébként? Úgy álltak meg, bazd meg, hogy még véletlenül se tudja használni. Ott is van egy láda. Na, én ezt gyorsabban megnézem, ezt a ládát. És utána mehetünk a The másik Emperor irányba. will heap rewards upon Jó, you for this. irány a másik irány. My CO. Great risks bring great bounties, Overseer. Ja.
Hatalmas ez a templom, amit nekik építettek, I de... think this way might lead down. Utasd át Évát, kösz! Viz Bohai for posterity. Igen, arra is le lehet menni, erre is le lehet menni. Viszont arra... is van egy ősi tárgy. Jó, akkor két irányba kell mennünk, de jó. Mind a két lépcsőn van valami. Oké. No less than he deserved. Of course. Na, ezeket felvesszük. Beszkenneljük, ezek nem érdekelnek. Felvesszük ezt is. Felmegyünk még egy lépcsőt, mert ott is volt valami. Valószínűleg még több ilyen... Aha, felkészítő. A 609-ünk van, atya világ, gyógyító bogyóból 609-ünk van. Ezt itt hagyjuk, akkor ez nem érdekel. Irány le. Egy kicsit ilyen arénás az egész. So hey, this is weird. Yeah, I tried to warn you. Yeah, sort of. I'll explain everything if we survive long enough. Sokáig életben maradnak. Remélem az mögött az nem fog felkelni. Certainly look threatening. Statues. The guardians of Pharaoh's domain. Őrzői? Hát nem igazán. Azok még Those aren't működnek. statues. Look out! Get the Igen. CO out of here. Basszus, ez az első részből, ja. Guess it's just us then. Oh, not happy to see me? Good strike. Oké, megvan. Egyet leszettünk neki. Tapadsz meg. Tapadsz meg. Csak egyet szedünk le egyszerre. Ott van, oké. Egyet leszettünk egyszerre. Oké. Megvannak. Nagyon nem volt egyszerű. És leszettük az összest? Aha. Felvesszük. Well fought. Thanks. Where's Mi az Istentől rezeg ennyit a kibaszott telefonom, elnézést. Élő, mindenütt élő van, bocsánat. your Bohai? Elfaltam He kicsit. has decided to return to the surface. Jó, ezt is A wise elvesszük. choice. We Vannak can't itt afford is. to lose any more diviners. Oké. So, no Átkutattuk more ezeket delay. is. We must proceed. Jó. Azt nem veszük fel. Amíg van még több ilyen robot alkatrész, azt még mindenképpen kell. Ott is van egy alkatrész, meg a másik oldalt is. Yes. Nem megyünk még be, skacok. Aggódjatok. Aha. Gyorsan felvesszük. Még egyszer ezt is megnézzük. Biztos megvolt, biztos megvolt. Irány erre. Yes, that looks like the way. Aha. És mi lehet itt? Bevesszük a sárga ládát, légy valami ősi szobor és aranyród. Nice. Oké. Nagyon sok ilyen növény van itt, ami nekem nem tetszik. Nekem az nagyon nem tetszik. Még több ilyen szar lesz itt, tuti. Hatalmas létesítmény. Az mi? What is that? A reclining throne attached to some Dönthető kind of trón. apparatus. Ülj bele! I Hát wonder valami what it does. műtő asztal vagy valami hasonló. Szétkapjuk ennek a parasztnak a An fejét. impressive setup. What is it for? I'm sorry, CO. I don't know. Igen, a My fókuszával nem focus tudja. can't read the data here. Igen, a fókuszával nem What about tudja the megnézni. living ancestor? Is the data lost to her? Igen, mi is megnézzük, hogy mi az.
Oké, átkutatjuk az egész régiót. Muszáj átkutatnunk. Hát, ha van valami. Igen, az volt. Itt nincs több. Ott sincs több. Hopp, itt viszont még van. Itt nem tudom kijutni. Majd bemegyünk oda is. Csak én itt át akarom nézni, hogy mik vannak még. Hogyha esetleg cutscene lesz, akkor elbaszhatjuk az egészet. Scan the device. Hussoljál már, majd mindjárt beszkenneljük. Majd mindjárt beszkenneljük. Én még egy kicsit itt nézelődnék, ha nem gond. WC. Valami hasonló. Volt ott még egy narancssárga, azt mindenképpen fel kell szednünk. Aha, ó, de jó. Csak mindig beakadunk. Viszkedek is, minden bajom is van. Az jó. Ősi fémszem. Ősi szobor. Ezek nem tudom, hogy mikre jók ezek az ősi szobrok. Please, scan the device. Kórházi szék. Made a minor adjustment to the gene therapy regimen and added a new cocktail to treat the symptoms caused by the mutations. Milyen orvosi szék? Hopefully, there will be some stabilization after the next treatment. Igen, valamilyen szérumokat is kaptak. The early results were so promising. Igen. No signs of aging, no cellular degeneration, but now. Így fejlesztették ki valahol tudod, hogy a zeritek vagy zefitek örökké éltek. Or my old colleagues. Or my old liquor cabinet. Stop it. Got to stay positive. For Kanya. Kanyáért. Ki az a Kanya? Kanye West? You saw something. I could tell. Igen, láttál Did the valamit. data explain what Pharaoh used this device for? I think he was undergoing treatments to live longer. A lot longer. Igen, sokkal hosszabb legyen az élete. Don't be foolish. If he were alive, he would have kept his essence. It would not have been passed down to me. Aj, de hogy te vagy az. Remember, he was the renewer. Of course, he would have stopped at nothing to grasp the secrets of life and death, but not for himself. Everything he did was for a new beginning, for us, for the Quen, Népnek. Hát, ja. and for his true heir, me. You know, I'm starting to think you're right. You do have a lot in common with Ted Pharaoh. Igen, mind a ketten bolondok vagytok. I knew you would see, in time. Let us continue. És menjünk tovább. His Ajaj. secrets await. Ez nekem most nem tetszik, de hát haladjunk tovább. Is that a small office? For a minor functionary, perhaps? Oké, és akkor lefelé még megyünk. Látok már, vannak képességpontjaink. Mire kellene berakni? Mert ugyebár én ezt akartam volna teljesen felturbózni. És ide meg 5 kell. Aha. Oké, és lehetne ezt is, csak ez 3 pont. Ezek meg 2 pontosak. 2 pontos, aha. Az életerő az kell. Jó. És ha ez is megvan, meg ez is megvan, akkor utána a pajzsot. Ó, nézzétek, pajzsot is lehet majd rakni, ami jó. A pajzs az szerintem később fog kelleni. Úgyhogy pajzsos jóska az jó jön. Mehetünk tovább. Boy! Look at all this equipment. We are getting closer to the heart of this place. I can Beszkenneltük. Beszkenneltük. Itt is van valami. Még egy aranyrúd. Rudi rúd. Mennyi aranyrúdit veszünk fel? Ó, sokat. break the door down. Ajaj. I'm going to look for another way in. Oké, Good nem tudom idea. bemenni. It's worked before. Micsoda? Tóta? Ekad? Ja, azt hittem valami más is van. Ajaj. Most srácok, csak közben az, hogy játszik a Tomb Raiderrel, és well. azt hittem, hogy van valami. Get to it. Hopp! Nem. Valahogy be kell... Jutunk.
Megvan. I should try again when I'm closer. Megvan. El tudok jutni. Hurry! Break it open! És mi be tudunk menni? Ők nem? Ez mi már? Go. Go tovább. És lejjebb megyünk, nem feljebb. Én azt hittem, hogy feljebb megyünk. Őket itt kellene hagyni a francba. Igen, bejutottam, de még őket nem engedem be. Azért, mert én itt kérek alásra lootolok. Lootolnunk kell. Muszáj. Aha, itt is van valami. Teljesen körbe megyünk, megnézzük a másik oldalt is mi van. Remélem még találok még egy-két dolgot. Ennyi? Ezt nem lehet innen kinyitni, mi? De mi ez a zene? Ez a... Nagyon érdekes egyébként a 3D hangzása. Oké. Egy konzol. Baró. Aha. Omega jogosultság. Igen, mert nekünk alfa jogosultságunk van. Ehhez mert csak omega hozzáférés kellett csak. What do you have to say for yourself, Ted? Jaja. Sometimes dead. Along with his kid. Found him on the floor of his office this morning, holding hands. Oh, must have poisoned themselves. I never would have put them to sleep. She was just a girl, for Christ's sake. Megölte a lányát is. I offered them life, and this is how they repaid me, by leaving me all alone. But I guess I've been alone since this whole thing began. Alone in bearing the burden for the past. For the future. Igen, de ez érdekes, hogy most... Ted is túlélt ezt az egészet? Plus his future. Plus his children. Someday they'll come, and I'll be here to greet them. Sometimes said my aging has stopped altogether. Letöltöd az összes My adatot? cells are replenishing faster than normal. Regenerálódnak. A sejtje akkor regenerálódnak. I just need some time for the mutations to calm down. Time. Idő. And energy. Ez érdekes. Some Ideje. tests of the reactor can give me what I need. Ő akkor regenerálódott. To get my shit back together. So I can greet the kids. Csak nem. They're gonna need me. My advice. My guidance. No ne. Lesz itt egy ilyen szörnyféleség is, mert mutálódott, azt mondta. Pharaoh's secrets. Are they here? Igen. Not the ones you're looking for. Igen, nem arra, amire keresel. Then they must be in there. Trust me. You don't want to go in there. Igen, nem Are akarsz you oda menni. mad? I haven't come all this way to stop now. Ja. Be kéne őket küldeni és lezárni, rájuk zárni. Mert ami ott van bent elzárva, nem hiába van elzárva. Ennyire mutálódott több 2000 év után Ted? At last. Theodore. Pharaoh's legacy is mine. Tudod, hogy lesz valami ott. Is that? Ez? Igen. It's him. Ő az, igen. Akkor túlélte mégis egy több ezer évig. Igen, az ő. Mondtam, hogy nem fog tetszeni. Burn it to ash. Wait, no. Pharaoh has it rigged to melt down. Basszus kulcs. Kill them too. No witnesses. Ajaj. De bazd meg!
Oké, és most fogjuk meg elpusztítani ezeket a kapokat. Pharaoh rigged the reactor to overflow if he dies. We have to run. Bazd meg! Oké, és most ki kell menekülnünk. Úristen, oké. Most menekülnünk kell. És menekülnünk kell. De ez milyen érdekes, hogy mivé válható Theodor? Akkor ezért voltak itt ezek a szarok. Oké, és kimegyünk. Kicsit ékünk, de nem baj. Még annyira nem vészes. És körbe kell teljesen. Oké, gyorsan ezt kilútoljuk, mert még így is ki kell lútolni őket. Ott van, ezt is megöljük. Jó, és akkor ki kell futnunk. Aha, kifutunk. Az a baj, hogy a savzás van rajtunk, szóval nem jó. Nincsen olyan cuccunk? Ó, bazd meg, de jó. Mehetünk feljebb. Oké, irány felfelé. Go. És az egészet elálasztotta a tűz, hát bazd meg! Ezt a köcsögöt. És beledobja. Igen. Az ekokal. Én őt itt vagyok. Vagy nem kell. Au. Biztos várnak ott. Arra kell mennünk. Aha. Oké. Tudok ugrálni. Ugri. És arra. Aha. Nézzétek. Erre. Jó, de most... Biztos, hogy erre kell menni? Azt mondja, hogy ő inkább ott marad. Oké, de bazd meg, most nem tudom felmászni, vagy most mi a fasz van? Nem, másik irányba kell. Nézzétek, erre. Aha. Körbe kell teljesen megmutatni. Ja. Oké, megvan. Oké, megöldük ezt a faszt is. De nem lesznek még. Gyorsan, de akkor még egy kis loot. Oké, és mehetünk tovább. És erre. Feljutottunk. Oké, és teljesen körbe kell menni. Ajaj. Ne bazd meg. Uramisten, mi lesz itt basszus kulcs? Rám ne essen semmi. Léci.
Ez gál. Akkor Tesper ott maradt, mert ezek a hülyék inkább felgyújtották az egész helyet. Hát nekik annyi. We found something that will help. Not just your homeland, but everywhere. Igen. Elmondjuk, hogy mit találtunk. Where's the CO? Ő meghalt. He's gone. Igen, ő meghalt. I guess you could say he gave his life to help us attain the secrets of Thebes. Igen. Téma titkait megszereztük, hála neki. You must think I'm eminently stupid. What? No. No. The CEO was an entitled egotist who twisted our beliefs into a sickening, self-serving fantasy. And you expect me to believe he sacrificed himself for scraps of data? It's time for the truth, and it better be. Na, el kell mondani az igazat. Mi történt? Otherwise, I'll simply order these soldiers to open fire. Na, elmondjuk. Hold on. You're right. To be honest, Na, mondjuk the el CO neki. screwed everything up. He brought Thebes down around our ears and died like a gutless coward. But we really did find something down there that will help Igen. your homeland. Igen. Segíthet If I nekik. can take it and use it. Now, if I have to, I will fight my way out of here, but it doesn't have to be that way. Na. Nem harcolni You akarunk. can just let me go. And then take credit when things start to improve. Igen, pontosan. Na? Harc vagy béke? Success certainly does sound better than failure. Pontosan. It seems then that our destinies are intertwined. Landfall is open to you. If it will help your cause, you may come and go as you please. Oké. Megnyitottuk ezt a partvidékes Alva részt must is. join you and report back on your efforts. Oké, tehát Alba akkor ezek szerint a bázisra fog jönni Fair majd. enough. Jó van. Thebes is of no further value to us. Obviously, we're going back to the flotilla. Alva, I expect your reports to be thorough. Igen, alaposak legyenek. Nagyon hasonlít valamelyik szinkron színésznek a hangjára. Oh, I thought he was going to have us killed. Nem hiszem, hogy And instead, I get to join Heimeyer you. a Doomból. Glad to have you. But you're going to need a little help to reach our base. Az egy kicsit robotosabb volt. Varl, I made a new friend. Igen. Na, Alva I need you akkor to oda meet megy her a at the Glen barátunk. Ferry and escort her A back. bázisra. On it. Can't wait to meet her. Trust me, you'll love it there. Matyó hímzéses Varl will magyar give you a lány. better focus and all the data you could ever want. Ja. Head to the ferry. Kap egy új I'll join you fókuszt back is. east as soon as I can. A diviner must follow the truth, wherever it leads. Igen. I'll see you there. Jósnak. Igen, mert ők jósoknak nevezik magukat, de nem, mert csak azért, mert hogy tudják olvasni, hogy mi történt a boltba. Még nem jósok. Jó van. Ez is megvan. Igen. Now that I have És the level materials, 30-asok we vagyunk. should Yes. have what we need to capture Hephaestus. But Oké. before I head to the ferry, maybe I should stop by landfall. Még mindig nem fogunk tudni fejleszteni, mi? Léci. Nem. Bazzeg, még mindig nem. Ruhát. De miért ez a ruha? Nekünk ez kellene. With the CO gone, Oké, és most felveszünk a másik ruhát, mert nekünk az kell. Tárlista. Oké, felvettük. maybe more Quen will be willing to talk. Might be worth looking around the island too. Oké, és hova kellene mennünk egyébként? Térkép. Küldetés. Gemini. Okés. Ásatás. Biztos, hogy nem megyünk oda. Hova kellene menni? Mert nem ír. Vissza a bázisra. Jó, oké, és nem szóltam. Vissza teljesen a bázisra. Igen, teljesen a bázisra megyünk vissza. Itt kellene mentenünk egyet, ha van bonfire. Jól tudom, itt nem is volt. Fuck.
Igen, mert az a baj, hogy csak bonfire-nél lehet hardmentést csinálni. És most közvetlenül a bázisra mentem rá. Meglátjuk mindjárt. De. Oké. Eljövök ide. Gyors mentés, egy hardmentés, mert azért mindig kell, el ne szálljon az egész játék. Stranger. És oda be kell jutnunk. Oké. Levadásztunk egy rókácskát. Feljel megyünk. Ha engedi a játék egyáltalán. Kicsit lassú. Mászás még mindig. Tér vissza a bázisra. Visszatérünk a bázisra. Lehetne beszélgetni a többiekkel, de megint nem fogunk. Annyira felesleges. Oké, vettünk fel még cuccost. Mi lehet itt még bent? Looks like this room's changed. Kicsit megváltozott. Igen. Na ennyi mindent. Aha, látjátok? Majdnem. Majdnem. Feltörés elkészítése. Nem mondod, hogy fel lehet törni teljesen? Azért az úgy komoly. Tehát egyetlen egy cuccos kellett volna, és akkor fel lehet törni. És nem mondjátok, hogy a hátnál lehet majd menni. Ide is csak egy kellene. Rémszárny feltörése. Is that your doing, Gaia? Yes. I have repurposed the displays to track the cauldrons you have acquired data from. Hova kell menni most? Felfelé. Én most nem fogunk játszani vele se. Irány Gaia. Gaia valamit fog mondani nekünk. A Ted Ferrónak a cuccait kell vissza. A felmérő drónt is lehet. Várjatok már. Van egy felmérő drónunk. Mit csinál akkor, hogy ezt berakjuk? Drone's reconnected now. Aha. Error. Drone feed disconnected. Igen, mi történik itt? Valami történik az égbolttal. I like this one. Nem mondod? Olyan, mintha ott lennénk? Ez kurva jó! Ez rohadt jól néz ki. Ez olyan, mintha ott lennénk a sivatagba. Ez tetszik. Ezeket meg kell leszereznünk az összest. Did something go wrong with Beta and the rig? Will we be able to transport you to Gemini? Aha. The rig is complete. The problem is Hephaestus itself. It has accelerated its proliferation throughout the cauldron network, increasing its power. With your subfunctions restored, we can still succeed, right? Na, sikerült? But the net effect is that absorbing Hephaestus will take longer than previously calculated. Az nem jó. Mennyi időbe? Even with Omega clearance, my current estimate is that the merge will take 35 35 óra? And each hour increases the risk of detection by the Zeniths. 35 óráig kellene egy dikolyt csinálni, egy ilyen, hogy ne vegyenek észre minket. 2 overrides. What if the merge were carried out by 2 clones of Elizabeth Sobek, both armed with Omega clearance? Mi van akkor? How long then? Half the time? Hephaestus would be unprepared for the simultaneous labor of 2 operators. Igen, mert van egy másik klón is. Synergetic efficiencies. Calculating. Számítás. It would reduce the merge time to basszus, 4,5 órára csökkenne. Azért az úgy sokkal jobb. Annyit még meg tudunk csinálni. Varl, it looks like we're gonna need Beta at Gemini. Do you think you can convince her? Igen. I don't know, but I'll try. Igen, kellene Beta What nekünk. about our diversion? Are the pulse generators ready? Only a final test remains. I am confident that if fired in proximity to other cauldrons, the pulses will mask our activities at Gemini. Pillanat, csak nézem, hogy mi a küldetés neve. As long as Aaron can operate one without shooting himself in the face. Aloy. Igen, West Singularity. Aha. Együttállás. Okay. Új. Beta rossz állapotban van.
Csak nem azért, mert fel lett gyorsítva az élete, mert ő is egy klón, azért haldoklik, mert akkor legyen valami célja is annak, hogy eddig élt. Na, hello! Tudom, ez egy kicsit groteszk, de hát így van. Aloy. Na, mi van vele? I tried, but it's impossible. I don't think anything will Semmi convince sem her to győzi go. meg, ajaj. We don't have a choice. Good luck. Bocsánat. Ja. Hát, ha meg tudjuk Beta, győzni. you have to come with us. It's the only way. It's one mission. The most important one. We need you. Igen. Nem fogja fel. Tell me why you won't go. Nem akar meghalni? What if they take me back? Visszavisznék. De ahogy viszik And vissza. sell again. A slave. Forever. Nem lesz az. Szedd össze bár. Megvédelek. Varl and I will be at Gemini too. I'll protect you. Igen. As soon as we get Hephaestus, we'll come straight back here. The Zeniths Igen. aren't going to find us. Hát You ha. have to be afraid. Most nem erővel, nem No. gondolkodással, most szívvel You can't próbálkozom. protect me. Nothing can protect me from them. I told you from the beginning we'll never beat them. It's hopeless. Pofozz már fel, vagy valami. Beta. Leave me alone. You don't understand. Mit nem érted? Meg kellett volna komolyan tényleg képelni, és ilyenkor hátra... Ó, kis glitch volt. You're right. I don't understand. We have the same genes, the same mind, the same heart. So why can't you find the strength to do what has to be done? Igen. Like Elizabeth would. Don't you think I've thought about that? De. I don't know what piece of Elizabeth I'm missing. I don't know what you have that I don't. I look through all the data from your focus. You were raised as an outcast, shunned, and isolated just like me, so what's the Igen. difference? What's my defect? Mitől defektes? Ez egy jó kérdés. Mitől érzi így magát a szegény? Sajnálom kicsit Bétát most. Miért érzi így? Megmutatja neki? Aha. Elmondja neki akkor. Beta, you don't have a defect. Most Beta. elmondja neki. Look, it's not a piece of Elizabeth. Nem. The difference is, Kurva jó szakáll az öregnek. I had him. Frost. Igen. He raised you, trained you, but he was never warm or loving. És az nem is The day kell he died, the neki. day he gave you that charm, he was going to abandon you. He wanted me to embrace the tribe. Igen. But then he gave his life for mine. Pontosan. He loved me in his own way. Igen, magam módján. Hát, ha legalább ez felfújja már végre. What did it feel like? It was like having the strength that was always there. Milyen érdekes. It's still there. Even now I hear him in my head when things get bad. When it looks impossible, look deeper. And then fight like you can win. Pontosan. Hát, ha most meg tudjuk Bétát nyerni magunknak. Mert tényleg elmondtuk az érzéseinket. Milyen érdekes, a saját klónod mellett ülsz. You don't have to go on the mission. We'll find another way. Csak meggyőzzük. I'll go. You said you'd try to protect me. Nagyon érdekes, hogy egy fiatalabb bényét látja maga mellett. Az Elizabeth szöveg meg sokkal idősebb. És oké, hogy egy részén láttuk, hogy meghalt, de mi van abban az esetben, hogyha
Mégis él. If the Zeniths find us, Vagy csak egy klónja, a harmadik klónja. do you Annyi understand? teória van már a fejemben, hogy úristen. De így is egy kicsit bonyolultabb a küldetése. Promise. I promise. I could use as much time as you can give me to study up on the merge, to make it as efficient as possible. Igen. Jó. Kapsz időt. Kapsz időt az egyesítésre. I'll be ready when you are. Na. I swear. Oké, készen lesz. Meg tudtuk győzni akkor bétát, ez jó. A francon a szememmel is. Úgyhogy ja. Közben üdv mindenkinek, aki most jött. Szevasztok. Whenever you're ready, come speak to me and I'll ask the others to make final preparations for the mission. Ez az utolsó? Ez az utolsó küldetés lesz? Vegyük már fel még ezt a másikat, ezt a melléküldit, és utána haladjunk tovább. Aha. Neki is vegyük fel egy küldit. Aloy! Right to work, I see. Igen. There's just so much. Igen, I mean, túl sok minden we van. knew of artificial beings that served the ancestors, but Gaia? Oh, she's amazing! And Igen, you, te guru. a true reincarnation of an ancestor. Nagyon Genetically aranyos. speaking, of course, De ugyanakkor not egy like kicsit the, late seal. podgyos. And there's more ancestors out there, returned from beyond the stars. Igen, most tudtam meg, hogy mi történt. Of course, they're trying to kill us, which is not great. And Eric Visser is with them, which is disturbing. And then there's Hephaestus, and... Azért neki ilyen túl How sok about we információ, take és it tök one jó. step at a time. Igen. You're right. I also owe you an explanation for everything that Na, el happened fogja mondani, at hogy landfall. igen, hogy mi történt ott, igen, egy... Na. Oh, and if you have a moment, there's something I could use your help with. Ajaj. Ajaj. You mentioned there was something you needed. Na, milyen Yes. segítség kell? So, as I was sifting through data from the greenhouse, Igen. I found references to an old world system back in the Great Delta. It's Nagy called deltában. Leviathan. Leviatánnak My people hívják. discovered it decades ago. A sprawling network of river gates and a labyrinth of underground tunnels. The legacy Ajaj. revealed that the old ones used it to control flooding. But we've never Áradás, gotten it to szavaztak. work. Ez The tök whole thing érdekes. is shut down. Aha, mert ahol But the szárazságban, data ott from the áradás lehet greenhouse mentions the előidézni. Ez tök research jó facility lenne. where Leviathan was created. It's in San Francisco. Itt van, Another San Pharaoh Francisco. facility? No. Igen. Leviathan was a project by Eileen Sasaki, another Sasaki. ancestor. A Sasaki. So the legacy tells us, anyway, if we can acquire that data, we might be able to fix the system back in the Great Delta. Every year, my sister gets terrified when the long rains Tök begin. érdekes. With Leviathan, maybe she won't have to be. Igen. Okay. So where in San Igen, hol van a Francisco San is this Francisco? Ez facility? csak egy side mission, ezt nekem fel kellett venni, hogy majd The data streamen doesn't kívül meg say tudjam where csinálni ezeket. exactly, but one of our diviners has been exploring the ruins. He might know. Would you come with me? I have a feeling that wherever this facility, you're much better at fighting machines than I am. Of course. Jó. I'll let you. Thank you. Igen, nincs mit, és itt se I should vagyunk. go. Before you, it sounded like there was an issue with. Not anymore. We just needed to talk some things Ez through. tök jó, hogy a fő küldetést is belecsempészik így a mellékküldetés beszélgetésbe. And like I said, I'll let you know when I'm in landfall. Igen. I appreciate it. Elmondjuk neki, hogy mi van. Na, oké, és akkor most kell beszélnünk Gájával. Na, menjél már. 5-ünk van a képzettségből. Ugyebár nem a beszivárgás kell nekünk. Ez kell. A pajzsot kellene berakni, és ide egy. És mindjárt megvan a pajzs is. Megvan a pajzs bizony. Igen, megvan a pajzs. És ide még 2 3-as pont kell, ami annyit tesz, hogy összesen kell még 5 pontunk, mert 6 pont, egy van nekünk, még egy 5-öt kéne szereznünk. Nice. Oké, beszéljünk még Gájával, mit akar Gája nekünk mondani?
Futi. Gyorsan, futi. Hello again, Aloy. Hello again. Na. Hello, Aloy. Hey, Gaia. So, me and Beta. Na, hallotta. Hát valószínűleg az egész létesítményt ő irányítja I most am már. continuously impressed by the complexity of human relationships. Despite the unpleasant circumstances that led to your quarrel, I am pleased to see you have both found an agreeable resolution. Igen. Well, two heads are better than one, right? Yes, I believe so. Are you ready to depart for Cauldron Gemini? Gemini kemencéhez kell We can mennünk. continue our conversation, if you like. Tudjátok mit? Van még egy pici időnk, most nézem másfél órája megy még a stream, úgyhogy egy kicsit beszélgessünk már, hogy zenitekről lehet kérdezni? Várjatok már, melyiket nem kérdeztük meg. És a halhatatlanság, ez érdekes. So the Zeniths are the same people who left Earth. Physically immortal. Hogy csinálták, igen? Ők azok, akik elhagyták a földet. From what we know of Far Zenith, it is plausible that prominent geneticists and engineers were offered a place aboard the Odyssey in exchange for their expertise. Igen. Given enough time, technology, and resources, any challenge can be overcome. Ha. Like how Minerva eventually generated the deactivation codes for the Pharaoh Plague. Igen, ahogy Minerva csinálta meg, a pestist. Ted was trying to make himself immortal. Didn't end well for him. Igen, ő mutálódott. For every success, there are many more failed attempts. Some more grotesque. Igen, csak nem mindegy, most ezt el lehet dönteni úgy is, hogy most jó ez, amit te csinált, hogy szörnyé vált, de legalább örökké élt. The Zeniths. Gerard, Eric, most én az ember örökké, ha egy szörny lenne. Beta said they were some of the most powerful people on Earth. I think Elizabeth knew one of them. Idővel lehet vissza lehetne változtatni. Did she ever mention her to you? No. Elizabeth often spoke of her work, or told stories of her mother and her childhood. Aha, igen, beszélt. If she knew this Tilda, she did not disclose it with me. What we can conclude from your and Beta's experiences is that the Zeniths are ruthless in pursuit of their goal. Igen, ezek az új emberek, a zenitek sokkal könyörűtlebbek. Könyörtelenebbek, mint az emberek. Ja. The extinction signal didn't just wake Hades. It made every subordinate function self-aware. Igen, nem csak Hades-t. Hogy a jeladás mindegyiket felélesztette. Igen, mert Poseidon meg mindegyiket felkeltette, és Hades-t is. A signal that precise would require thorough knowledge of the system. How could the Zeniths know that? Igen, From the honnan records on tudhatták? your focus, it appears Far Zenith had an informant during the development of Zero Dawn. Zero Dawn fejlesztésében. Igen. He was supposed to steal a copy of the system for Far Zenith, but Elizabeth and Travis Tate caught him first. Igen. Yes. Bebuktatta. It is likely Far Zenith acquired knowledge on the system's design through him, despite his failure. Oké. Farzeni technológiája. Igen, milyen technológiája van? I guess we can assume the Zenith's technology is powerful in all sorts of ways. Igen. Right? Yes. Hát azért volt 2000 évük, ők tudtak fejlődni. Amply demonstrate. They appear to make extensive use of robotic servitors. Further, they seem to be equipped with some kind of protective energy field that shields them from Igen, harm. energiamezővel, They seemed indestructible, but that weapon the rebels used stripped their shield somehow. Új robotokat gyártottak. Throughout history, every defensive technology has eventually been defeated by an offensive counterpart. While we lack the anti-shielding weapon, were I to absorb Hephaestus and utilize it to create a large force of combat machines, no shielding could withstand such an assault indefinitely. So there's hope. Igen. Always. Mindig. Mindig van remény. Oké, menjünk vissza, nézzük meg az alárendelt funkciókról. Oké, Poseidon. Were you able to make use of Poseidon? Poseidon a víz volt, a Leszagazban találtuk. Az volt a legjobb küldünk egyébként, nekem az nagyon tetszett. Víz alatt is. As a result, red algae growth levels have seen a marked decline. According to my data, however, it appears a localized occurrence of red algae continues to persist near the coast. Maybe I'll look into it when I can. Jó.
Oké, és nem mindent tűnt el. Poseidon? So Poseidon spent the last 20 years hiding out in Las Igen. Vegas. From the data I found, it seems the city had an advanced water reclamation system. Is Igen, that why igen. Poseidon went there? Most likely. Igen, mert nagyon nagy In an vízforrás effort to volt a protect sivatagban. itself, Poseidon sought out a safe harbor where it could access water supply functions. Durva. There, buried and encased in a protective dome, it could guard against Akkor azt a any védőkupolát ott alul, azt ő Like three csinálta. Osram showmen? I suspect that was not the first time it felt the need to repel trespassers. Jól volt tudsz. Ja. Okés. Kik hiányoznak The még? missing subordinate Igen. functions. What can you Akiket tell me about them? nem tudtunk megszerezni. Artemis Igen. rewilded the Earth with a Ő a variety föld. of animal species. Az Anuthia állatokat was rakta. Aha. responsible for gestating, Igen. nurturing, and acculturating a new generation of Szaporodásért. human beings. Apollo was tasked with Apollo a tudás. preserving, organizing, Apollo pedig and kurva jó lett volna a tudás, disseminating sokkal vast fejlettebbek archives lennénk mi of is. human knowledge and Mai cultural napig az kellene. achievements. Unfortunately, all Tudás. archived Apollo data was purged on the 2nd of February 2066 Igen. by order of Ted Farrow. Igen, Ted Farrow törölte. Ted. Guess he got what he deserved, in the end. Yes. An igneous conclusion to his pathological narcissism, impulsive tendencies, and instability. Így is lehet fogalmazni. All three of the missing functions have already served their purpose, or were prevented from doing so. Igen. Do you still need them? Jó lenne. Restoring their remaining elements would increase my heuristic Igen, processing jó lenne. density, Növelte volna. empowering my overall function. Unfortunately, as we now know, they are in the possession of Igen, Farzenit. sajnos a Farzenit Attaining megszerezte. them in the short term is very likely impossible. I guess our best shot at recovering them is by taking over the Zenith base. Igen. But we'll need Hephaestus and a bunch of combat machines to do Ajaj. that. Correct. Hephaestus kellene, és hogyha megszereznénk azt a maradék 3-at, jó kérdés, hogy mi lehetne. So, Igen, ha once megvan Hephaestus has been Hephaestus, recovered and merged, el tudjuk a you'll regain the zeniteket capacity to mass-produce foglalni a machines and bázisát. cauldrons Jó around the lenne. world. Yes. And to program their behavioral routines, or even control them directly. So you could build an army És mi of van abban az machines. esetben, hogyha a zenitek Attack azt the Zeniths and tervezik, take them hogy mi out. szerezzük meg az összes ilyen alárendelt funkciót, és elfoglalják Gáját. For science. Ez nagyon durva teória ez is. Once I have been empowered with the capacities of Egyébként ezt kellene Hephaestus, csinálniuk, I hogyha... could design, build, and command such an army. Given the nature of the far Zenith threat, doing so may be our only option. I must admit, however, that I have misgivings about using such technology to kill, no matter how aggressive the enemy. That's good. It means you have a conscience. Oké. Igen. As Elizabeth intended. Indeed. Pontosan. Jó, nézzük meg még ezeket. Have you been able Muszáj to most make ezt use of végigpörgetnünk, Demeter's mert egy kicsit érdekel most már a történet is. Tehát most egy kis történelmi rész is lesz. Úgyis annyit csatáztunk már. Temporary balance. You should notice less rampant plant growth in the area. Maybe that'll give Plainsong's fields a chance to recover. Unfortunately, Hát a több növény fog recovery in that area is unlikely without the assistance of the Utaru's land gods. Igen, kell a I földismerek have nekik. discussed this matter with Zoe. I believe we may have a workaround. Ja, van egy másik megoldás is. Yeah, Igen, már I'm helping her out with that. segít neki benne. Ja. Oké, Demeterről még egy kicsit beszélgessünk. There's something I'm still trying to figure out. Why was Demeter using flying machines to distribute metal flowers? Igen, In its fémvirágokat. deranged state, Demeter was defending itself against a robotic swarm that would devour all plant life. It thought the Pharaoh plague was still happening? It feared it would come again. Igen, azért készítették ezek szerint a fémnövényeket, mert hogyha jön a pest is, félt, hogy elpusztítja mindent. Considering it had 20 years to proliferate, I expect you will continue to find the fruits of its efforts for some time. Igen, még találkoztunk is pár to ilyet. dissolve the vines then. Igen, az indákat. Találtunk olyat is. Jó. Aether, a légi You dolog. mentioned that the superstorms have subsided. Igen. Is that ether at work? Yes.
Ez Ether volt. Thanks to Ether's capabilities, weather patterns in the local region should mostly stabilize for the time being. Well, that's a relief. Na, oké, és a hurikánokat most már tudják kezelni. I will continue to stabilize the atmosphere for as long as I can. Ja. És még egy van Ether felől. Why did Ether take up residence in an ancient war museum? Igen, miért ment oda? As with the other subordinate functions, Ether needed to install itself on a processor with adequate storage and power. The one in the museum appears to have been sufficient, given that the holographic displays were still active. Igen, nagy volt ott a kapacitás és az energia. Correct. Pontosan. Though it is curious that it chose a place surrounded with the ancient ruins of aircraft. Maybe it also felt at home there. Igen. Oké, ez mind megvan. A következő... hogy állunk? Újjjjjjjjjjjjj. Beta? So, about Beta. I never really saw the difference between us until now. Lehet most beszélünk utoljára a gájával, szóval mindenképpen kell egy kicsit beszélgetni vele. You have both endured many hardships. Igen, sok nehézségen mentek át. In almost every respect, yet equally remarkable. I like to think of you as two miracles. De mindig az oldal, a válpántja. Three, then. Glitchel be. Let's not forget about you, Gaia. Igen. Hajtások? All this data I've picked up in ancient bunkers and ruins. I guess I never really thought that other people would be looking at it. Based on my observations, your companions engage quite frequently with this material. Errand has asked on numerous occasions about birthday parties. He appears perplexed by the tradition of serving a sweet confection, as it conflicts with the Oseram tradition of serving sparkling stout ale. He also suggested we host a party for you, as a surprise. Yeah, no thanks. That is what I predicted. Oké, bajtársak? Is Katalo getting along? Akkor most mindenkit kikérdezünk, oda jó? Oké. Igen, Kotalo a félkarú. He appears to be collating data on war machine progression and significant battles during the Pharaoh Plague. To aid in the creation of a war map of Operation Enduring Victory. I believe he aims to study the tactics of old world warfare. I'd be interested in seeing that. It appears to be a private pastime for him. He has repeatedly declined my offers to assist his research. Okés. Bioszféra állapota vissza, régi világról. Az a baj, hogy annyi minden nem érdekel. Gemini. Tudjátok mit? Menjünk. Okay, people. It's time to head out. I'll get everyone together. Igen. Menjünk. Csapassuk. Tök jó! A zene az kurva jó. Ők arra mennek. Aha. És ott van Beta. Jó nagy gép van ott. Tetszetős. Igen, és bementünk a kohóba. Ott rádugjuk a Geminit, amiben benne van Alright, connections in place. Booting up. Beta, Aloy, I am fully installed on this core and ready to connect to the Cauldron network.
Aha. It's good to hear your voice. Ajaj, igen. Hallja a hangját. Errand, everyone. Fire your pulses and sound off. I'm at my cauldron. This thingy, it's blinking. Did I do it right? In position at my cauldron. My pulse generator is igen, neki is világos. That means they're working. I'm in position and mine is too. Mine as well. Okay. Radio igen. silence until I give the all Mind a clear. négyen másik vannak, jó van. Akkor 4 másik lokáción vannak, és így fogják egyszerre 2 helyről a 2 Let's cage the beast. ember feltölteni Gáját. Vagy legalább feltölteni, feltölteni Hephaistos. Elizabeth Sobek, Alpha Prime, activating Omega clearance. Elizabeth Sobek, Alpha Prime, activating Omega clearance. Ő nem olyan meggyőző volt, de igen. Initiating containment sequence. Igen. Igen, megvan Hephaistos. Ellenintézkedés. Új basszus. Terminating external connections. Ajaj. It's working. It's got nowhere to go. Igen, működik. Nem tud sehová sem. Az mi? What's that? Az mi? Malware detected. Attempting to compensate. Ajaj. It's cracked. Look! Megreped. Ajaj. Elmenekült. No ne. That means machines are on their way. Ó, basszus, most jönnek. Ja. Get ready. Here they come. Ajaj. Jönnek a gépek. Ez a gépek lázadása lesz. Kacok. Vorl, stay here. Protect Beta. Ajaj, ez nem lesz jó. Mindent kell csinálnunk is. Got it. Be careful. Stay back. Oké, ezt leszettük. Aloy? Ó, basszus kulcs. Ott van, bazd meg, leszettük, jó van. Over here, you! Aloy, need a hand over here! Ott van, bazd meg, leszettük azt is. Nem! Nem sikerült. Drawing away from Beta! Kurva anyád! Oké, megvannak. That's all of them for now. You two okay? Still breathing. Oké, leszettük. Aloy, Hephaestus can't escape, but it must have fled. Deeper into the Na bazd facility. meg. I'll drive it back here. I'll get the cracked core fixed in the meantime. Oké, megcsinálja a dolgokat. Keep her safe, Vorl. Ott is van valami. Oké, oda kéne menni, és Hephaistos követnem kell. Fuck. Oké, elmegyünk oda is. És megnézzük, hogy itt átulhajtunk valamit egyébként. Aha, ott. Ott hajtunk valamit. Sorry, had to go deal with something. You were Igen, megyünk, talking csak about ezeket something before I left. lekezdjük. Aha, megvan. Ó, ezt is felszedjük. És ott azt is. Aha. És mehetünk tovább. Irány Hephaistos. Basszus kus, most ez egyre érdekesebb lesz. Hopp, itt is van. Oké, egy ágyú van ott. Van itt még a közelben valami, amit még fel tudunk egyébként szedni? Aha, ott is egy zöld. Valószínűleg arra kell mennünk, amerről volt a robbanó ágyú. Aha, arra. Csak tudod, nem fogjuk felvenni.
Nem hát. Ma azon nem tud mászni. Francban. I gotta chase after Hephaestus. Force it out of wherever it's hiding. Oké, és van itt egy sárga. Ez jó. Ez kell. Nem kaptunk semmit. Tudunk valamit craftolni? Mik vannak nekünk? Tárgykészítés. Mi az, hogy nincs elég hely a főzetre? Ez hülye. Na jó, hát azt mondja, hogy nem tudunk csinálni ilyet. Akkor felveszünk valami mást. Ez jó lesz. Hopp. Ojjjjjjjj! Ez így nem volt jó. Megszűnt a talaj. Igen. Oda kéne. Aha. Oda glide-olunk. Aloy, I'm patched into your focus feed. You should know there's a huge power draw coming from the next chamber. Mi? Thanks for the heads up. I'm almost there. Tartsd lenyomva az L2-t. Háromszög. Ezt ki kell szednünk innen? Ja. Oké, megvan. Ezt nem gondoltam volna, még jó, hogy segített nekünk egyébként. It's some kind of production chamber. Festus is up to something. Oké, bármi történhet, bármi lehet. What kind of machine is it trying to build? Igen, milyen I don't know. élőlényt But I'm akar gonna shut it csinálni. down. I bet those metal carriers were Liberty's arrests getting materials from. I bet that's where Festus is hiding too. Arra kell menni, aha. Kis ellátmány, azt meg tudjuk szerezni? Hol van? Ott. Kis ellátmány, ezt felszedjük. Aha, hagyma. De jó. Robot hagymát vettünk fel. Hogy beszél? Oké, itt is van egy. Ez már lila. Egyre érdekes a komoly ez a játék. Ez mondom, nagyon AC-s vonala van. Looks like there are a couple of ways I could go. Lehet erre is Well, that menni. doesn't sound good. Igen, lehet erre is, lehet arra is menni. Menjünk itt fel. Machines are making a beeline for another chamber. I better follow them. Ja. I might be able to catch a ride on the rail. Go over the shield. Oké, fel kell jutnunk itt. Ó, és még jó, hogy feljutottunk be. Nézzétek, mi van itt? Aloy, I've managed to rewire most of the components in the core, but the energy processor's cracked. Without a way to fabricate another, there's no way I can fix it. Okay, let me think. Vizsgáld át mind a kettőt, akkor meg kell What if nézni. you bypass the processor? Connect it to the power node. I've got to find a way past this Ó, shield. hogy basszam meg, olyan volt össze. It's gonna leave a mark. Így megyünk fel teljesen. Igen, mert nem tudtunk átugrani, de valamiért nem tetszett nekem. Nem tudunk átmenni se. Valamiért nem tudtuk átmenni. Maybe there's a way over the shield. Igen, valamiért nem tudtunk átmenni ott. Nem tudunk átmenni. Akkor menjünk a másik irányba. Hát ha nem, akkor nem, bazd meg. Akkor menjünk a másik irányba.
Oké. There's an opening at the top of the shield. Akkor menjünk a másik irányba. Abum. Menjünk a másik irányba. Hát az legalább jobb lesz. Felvesszük. Kiszedjük. Jó, kiszedve. Mehetünk tovább. Mondom. Jó. Léci, menjél feljebb. Köszönöm. Oké. Betörjük ezt is. Mennyi szar van itt. Hello. Oké, 1. Arany, 2. Nagyon sok loot volt itt. Yes. I should be able to catch a ride on one of those metal carriers. Aha. Valahogy egy ilyet el kell csipni. Ja, megvan. És ott át kell mennünk ezek szerint a másik oldalra. Na, úgy azt át tudjuk csinálni. Meg tudjuk csinálni, hogy átmenjünk ide. Ott fent is lesz egy üveg, amit be kell törnünk. Oda kell mennünk. Ezt el fogom pusztítani, csak hogyha ráesünk. Csak is úgy. Jó, oké. És nincsen, bazd meg, lőszerünk, nem már! Oké, és jönnek még többen. És leesünk, de jó. Szétjött rendesen. Oké, felvesszük ezeket a köcsögöket. És ebben van egy arany is, ha jól látom. Aha. Oké, felvesztük ezt is. És... kész. De miért így ugrik fel? Én ezt nem értem. Mielőtt bármit csinálunk, én ezt betöröm. És jól tettük, hogy betörtük. Azt nézzétek. Nincs más. Aha, arra is lehet majd mennünk. Meg ott is van valami. Több irányból. Jó, nem baj. Na, megnyomjuk a Jolit. Az első kohó meg lesz. Oh, great. The machine's on the way. Beta! Hephaestus has locked me out of a node. Any ideas? I'll see what I can do. Oké, megvan. Nincs több lőszer, nem baj. Oké, nem baj, így fogjuk leszedni, mert csak ők tudnak felugrani ide. Oké, nem jött össze. Ott van. Egy megvan. Basszus! Ezt le kell szednünk valamelyik részét. Ezt. Oké, a szarvát. Jó.
A szarvát leszedjük. Ott van, a másik szarva is lejött. A segélyről valamit még szedjük le. Szétszedjük. Nem lesz olyan vészes. Ne bassza meg! Oké, megvan az összes. I tapped into the core's network hub. I managed to disrupt Festus's control of the node. You should be able to override it. Elszedjük az összes szart, amit most eldobál. Nice. Thanks. Jók vagyunk. Nagyon jók vagyunk. Leszedtük, amit le kellett. És még ott is hagytunk szerintem. Másik oldalt. Aha, ide látom, egy sárga szar van még itt. Lent? Léci, legyen még valami? Az a baj, hogy nem tudom, hogy oda fel kellene mennünk még. Jó. Oké, és most vissza a Hephaistos helyére. Aha. Hoppá. És most kell leállítanunk. Ha jöttek a robotok, őket le kellett győzni gyorsan. Kész. Aha. Nincs más, mi? Sounds like it fled to another chamber. Well, I'd better not get comfortable. Oké, át kell mennünk a másikba. Ojojoj. Aha. Great. Festus covered the floor with lightning. I gotta find Arra kellene nekünk menni. Aloy, more machines keep coming. Please tell me you're getting close. És azért menjünk erre, mert vannak itt alapanyagok. Igen. I guess Aaron's missing out. Aloy, I'm making progress on the bypass, but I need something to hold the cycling module together. Ezt nem lehet. Maybe a ligament from one of the machine carcasses? Right. Oké, ezt megszerezzük. And you could reinforce it with a conversion cylinder. For increased connectivity. I think we can do this, Aloy. Oha, meg tudjuk csinálni. Ja. Jó, hogy meg tudjuk csinálni, hát basszus kulcs, csak béta kételkedik benne. Hogy nem. Csak is kizárólag béta kételkedik az egészben. Hogy nem. És nekünk nem arra kell menni, hanem a helyre. Jó. Itt már voltunk, aha. Itt már jártunk egyszer. És most kell erre menni. Igen, de nézzétek meg! Ja, így tudunk lemenni, jó! Azért nem tudtunk átugrani az első kör. Oké, megöljük ki akkor az összes. Aha. Bazd meg anyád! Oké, mindjárt megvan. Megvan a következő is. Oké, megvan. Valahol vannak még szörnyek. Hallom még őket. Az a baj. Ide hallom még őket. Viszont körbe kell menni mindenképpen kilútolni a dolgokat, és majd úgy utána megyünk fel. Mi lehet itt a közelben? Semmi. Oké, és itt is van egy ilyen nyersanyagos. Lútoljuk. Érdekes ez a megközelítése a játéknak. Ilyen szakaszokra van bontva az egész. Ami tetszik egyébként, nagyon tetszik.
Nincs több? Hol? Ott van, bazd meg! Oh, here we go again. That doesn't sound good. I'll try to get your access back. Ammo's out. Oké. Oké, és akkor ezzel szedjük le. Igen, és ennek a tartályát kell majd. Na bassz meg! Ott van! Oké, leszedjük! Oké, leszedjük ezt is. Vannak még? Aha. Jó. Ott van, parka lejött. Ott van, bassz meg, ezt is leszedjük. Majdnem! Ó, és nincsen lőszerünk se a francba! Oké, megvan. Vészavalos célokról. Aha. Most már meg lesz. Van olyan, amit... Ah, ott is van, ott hagytuk. Majdnem. Aha. Itt. Nem, ez csak növény. Ez csak növényke. Nem baj, nem baj. Akkor körbe megyünk, és most kell használnunk ezt. Akkor ezek szerint 3 fészre volt osztva ez a játék. Móli. Felveszünk még ezt. Nem kell, ezt nem kell felvenni. Oké, most. Akkor most tényleg Hephaistos kell megszerezni. Teljes Hephaistos. Hey. Visszamegyünk. This is running out of places to hide. Aloy? Igen? I just registered a huge energy surge back in the production chamber. Something big is happening. Valami nagy történik. Ajajajaj. Még nagyobb robot lesz. Nem már. It must have finished it. Befejezte a robotot. Powerful. Whatever it is. I'm almost done with the core repairs. Should we come to you? Maybe I could distract the machine if... No. Just stay where you are, okay? Okay. Handling the machine's my job. Ja. Mi lehetünk? Öld meg a... Fogja a farkát! Meg le kell tenni a farkát tényleg! Vártok! Na ez botfájt lesz, srácok!
Nincs több lőszere, nem jó. Oké, és ez lesz jó ellene, aha. Oké, benyomjuk az ultit. Van most már ulti bőven. Charging up again. Oké, megvan. Forradj és pont bele a... És a falkát le kell szedni mindenképpen. Nem lehet veszed a falkát, nem? Nem, bassz meg már nem. Good. Stand by. De! Még itt még le lehet szedni a falkát, dehogy nem! Aha. Nem mondjátok, hogy még le lehet szedni ilyenkor testrészeit? Atya úristen! Oké. Egy másodperc, mindjárt nézzük, hogy mit kell csinálni még. Nagyon durva! Oké, megértem. Ezt is felveszünk. Menjünk körbe egyet, mert úgyis ott kell valamit aktiválni. Hatalmas egy dög volt. Hatalmas. Oké. Ott van egy ilyen felvevőke. Körbe megyünk még. Felvesszük legalább. Nagyon nagy. Én azt mondom, hogy ennek a kisebb döge sokkal nehezebb volt, mint ez a nagy. Ott is van egy. Sokkal az nehezebb volt legyőzni mindezt. Igen, mert nagyjából megvan a pattern, tehát az útvonal, hogy hogyan kell ezeket legyőzni. Mellette egy. Pont itt. Fehér. Hagyjuk már. Jó, és nincs más, mi? Nincs más. Jó. Akkor dobjuk be! No more hiding, Hephaestus! Oké, Hephaestus jön most. Got it! Hephaestus is back in the core! Igen, a korban van. Make sure it stays there. Vigyük már az egyik ilyen lövőt. Méghozzá ezt. I'm glad you came igen. along. Nem tudom futni, de nem baj. Én nem érdekel. Én nem fogok futni. Így megyünk. Visszük magunkkal az ulti fegyvert. 75 történy van benne, szóval... Inkább lassan menjünk, ezzel cipekedjünk. Kell nekünk ez az ultis fegyver, amit levágtunk nagy nehezen a farkáról.
Igen, mert a farka is egy fegyver volt, és egyébként meg lehet úgy csonkítani, hogyha levágjuk, akkor ellene tudjuk használni. Úgyhogy jó volt. Hát, előbb-utóbb odaérünk, úgyhogy... meg az, hogy kicsit hajaz, ez nem csak az AC vermekre, hanem az Alienben az űrállomásra. Jó. Felveszünk és mehetünk tovább. Akarom mindenképpen magammal vinni ezt a szart. Visszajött Hephaistos a kiinduló pontba. Ez tök jó. Nincs sehol sem más. Aha, nincs. Jó. Mindjárt ott vagyunk. Hát csak 70 méter. A 170-ről indultunk, szóval mi? Aha, nem tudok ott lemenni, akkor így körbe. Igen, mert túl nagy a fegyver és lassan megy, hát nézzétek meg, a szegény kis csaj alig bírja eltartani. Kurva jó. Ez az a vashang hozzá. És itt vagyunk. The bypass is done. Oké, megvan. Megvan. Hephaestus is 100% contained. Megvan, Hephaestus! Yes! Now we better get started with the merge. Igen. It's all set up. Gaia, establish the link, please. Bocsánat. Igen. Hephaestus most már miénk. Igen. Igen. Okay, to complete the merge, we need to excise Hephaestus's malicious code. Carefully. Oké, és kiszedi a rossz részét Hephaestusból. Ő is ugyanazt csinálja. De figyelj oda, ne a másikat nézd! Saját magával dolgozik, milyen jobbá. A zene is! Nagyon gyorsan dolgoznak rajta. Megvan? Oké. Igen. Megvan. Feltörték. Na ne! Csak nem, de. Well, hello, redundant copy. You cost us quite a lot of time. Igen. Eric, get Beta. And squash that bug while you're Ajaj. Ne hajolj már meg, Bar. És ráesett balra. Get behind me. Come on, quit screwing around. Nah. Now we're having fun, right? Ne! Bazd meg! Finally.
Tilda, get Gaia and Hephaestus ready for transport. Bazd meg. Tilda! I failed. Hush. All is not lost. Tilda! What the hell are you doing? Mi a francot csinál? Igen. Nem mondod Tilda átállt hozzánk? Trinity? Tudatra ébredt? Lehetséges. És most minden elsötétült. Ez kurva jó! Nagyon adja. És gondolom a bétát elvitték, de gondolom visszatértünk a lakhelyünkre. De reméljük Val nem halt meg. Csak megsérült. Mennyi ideig volt távol? Ez jó kérdés. Where am I? Ah, you're awake. You took quite a hit when Gerard attacked you. Igen. I imagine you must still be in a great deal of pain. I can assure you that we are safe. The others can't detect us here. You Nem látnak többiek. You must be Tilda. I wasn't sure if Itt nem láttak minket. Beta would have told you about me. Ez egy ilyen hologram VR? And while Lehetséges. she isn't where she Itt tudna wants to be, beszélni. not in urgent danger. We must discuss how to get her back, of course, after you've shaken off the cobwebs. When you're ready, take the stairs down the hall and come see me. In the meantime, I'll make breakfast. Reggelit. Okay. Reggelit készít, ez mi már? Okés. Ez a mi bázisunk? Vagy ez egy tényleg egy képzettség? Színelképpen meg akarom még nézni. Felfejlesszük. Ugye a páncét tudjuk használni. Jó, megvan. A lényeg az, hogy ez kellett nekünk. Jó, megvan. Látod? Just a few favorites from my collection. Ja, akkor rescued and stored here just before ott I went vagyunk. off Aha, world. ott vagyunk. Take a look if you like. I'm curious to hear your impressions. My friend is dead. Beta and Gaia are gone. Ja, and ott you vagyunk want és me to look at old paintings? festményeket nézegessünk. Don't be so quick to dismiss the comfort we can find in art, or the insight we might gain. Na jó, nézzük meg ezt a kis kancsót. Stunning, isn't it? Paintings weren't the only masterpieces of my people's golden age. Na jó, nem Done so érdekel. soon? I've got more important things to worry about. We both do. There is much we are trying to save. Nem, ez csak raktár. Not the least of which is in that Az is. vault. Na, menjünk be. There's nothing wrong with savoring such treasures for a moment more. Leszarom a képeket. Meg akarom nézni, hogy mit történik itt. Meg érteni. Akkor mégiscsak ebbe a VR-ban vagyunk, amit ő hozott létre, hogy bétával tudjunk kommunikálni. Ugyanoda vitt minket is. There you are. Feeling better? Nem rossz How did you egyébként find a us motion with capje. the cauldron? And what did you do to everyone right before I passed out? All business, I see. Well, suffice it to say we were keeping a very close eye on Hephaestus, knowing we would need it at some point. Your ruse didn't fool us, and as for my little trick, it was an overload of the senses, accompanied by an energy discharge. Gerard and Eric were only momentarily disoriented due to their shields, but it rendered you unconscious while I got you out. Perhaps some breakfast might steady you a bit? De várjatok, most akkor ez egy VR rész, amit idehozott a Tilda, vagy ez tényleg itt is van? This was your house.
The one you recreated for Beta, in the data channel you shared. How perceptive of you. Akkor ez mégiscsak itt van. Please, this way. Igen, akkor mégiscsak ide hozott. És ezt hozta létre. After everything your people have done, you think I'm just gonna sit down and have a chat with you? They're not my people. They never were, and especially not now. És pláne nem most. Miért árulta el? Igen. To space with them. And live with them for 1,000 years before coming back. Igen. So what made you suddenly turn on them? Igen, miért fordult ellenük? Quite simply, this. Ha azt fogja mondani, basszus kulcs, hogy azért, mert nem szeret örökélni, hát fasság. You repaired it? Igen, ez a régi fókusz, az első. Igen, amit tönkretent. What you've accomplished in 2 decades of life. Igen. 1,000 years at my back and I haven't even come close. I'm sorry if I invaded your privacy, but I had to. In order to understand. Igen. To be enlightened. Kicsit hasonlít egyébként, csak a motion kapja. De igen, ez a szinkronja. With her drive, her sense of mission, her integrity. Watching all this shamed me for the company that I've kept. Having seen it, all I want is to help you. Even if it means stopping your friends? Especially so. Please, sit down. Akkor van egy titkos segítségünk, aki most már nem titkos, és Tilda segíteni fog nekünk. There. That's better. Now, we must recover Beta and Gaia at all costs. By now, you must know that Gerard intends to use Gaia to reboot the Earth's biosphere. Remaking this world to specifications that would only suit us immortals. This process will kill every living thing on the planet. He calls it a clean install. Not if I stop him first. Not if we do. Megakadályozzuk közösen? And Jó van, once ez már he tetszik and így. the others are gone, we can work together to fulfill Elizabeth's dream. I'm sure Beta told you that there's a build of the Apollo database on board our ship. A complete collection of human knowledge. Egy teljes tudat, igen, With that pontosan. and Gaia, we could do everything Elizabeth wanted. Heal the biosphere, educate the people of this world, uplift them. Igen, ezt megcsinálhatjuk nélkülük is, pontosan. Let's not get ahead of ourselves. From what I've seen, your friends are invincible. Igen, legyőzhetetlenek egyelőre. I do wish you would stop calling them my friends. And they're not invincible. Nem, ők is In fact, a friend of yours has found a way to defeat them. Pontosan, na, Silence, igen. He's been a busy bee, building an army powerful enough to crash through Gerard's precious base. Regala and her rebels. Igen, akkor Silence Even now she's le tudja preparing a győzni majd final őket. march on the Tanakh, the capital. When she wins, she'll have the entire tribe under her control. Hundreds of Ezt nem warriors hagyhatjuk. and machines to throw at the base. Tök jó, belerapod és lehet látni az almát, hogy ott van a barna rész, a sárga It rész. should be enough to break Gerard's defenses and allow Silence to kill him. Along with all the others. Using the new weapon he's developed. Yes, he's found a way to circumvent our shields. Truly an exceptional man. He's planned for everything. Except you and me. Igen, nem számított rá és rá. You see, while his army is battering down Gerard's doors, you and I will sneak in through a back way. Van der Meer, ő is holland. While Silence and my friends are busy battling each other, we'll take back Beta and Gaia. Okay. I told you I want to help you. I mean it. Akkor add át a tudásodat, hogy nekem is legyen olyan pajzsom, baszki. Oké, You Beta. said Beta is not in urgent danger, so what are the Zeniths doing to her? Igen, mit akar Beta Putting her vele? to work. Merging Hephaestus with Gaia. A difficult, time-consuming task, as I'm sure you Ajaj. know. They will compel her if need be.
But her life is not in danger. She's the only one who can do it. Because you people made her to be nothing but a tool. Igen, csak eszközként használják. Gerard's idea, not mine. De attól még igazat adott neki. Ha nem az ő ötlet, attól még egyet értett vele. Hát attól még egy büdös paraszt. That's why I created the data channel. A virtual place where we could speak in peace. Oké. Adatcsatorna. So this channel you shared with Beta. None of the other Zeniths ever found out about it. Hogy nem jöttek rá még, igen. Gerard believes he's the most cunning of all of us. Even after 1,000 years, he still can't imagine that I would outwit him. The channel allowed me to interact with Beta away from their mistrustful eyes. Okay. It offered us a chance to be ourselves. Nagyon érdekes ez a pajzs rajta. Yes. Ilyen üveges, kristályos lenne. I was worried that our meetings would do her more harm than good. Well, she felt like you tossed her aside. I was afraid the others would find out and punish her. She may not have had the comforts of friendship anymore, but at least I ensured she was safe. Igen. I know it seems harsh, but you must believe that her well-being De haja is has hogy lobog always még been mindig, nem hiszem el. paramount to me. Oké, ez a Why hely. did you make the data channel Ezt végig look kell like this néznünk, mert place? engem érdekel ez a történetszál. I built this house as a shelter to weather any storm. A safe place. Igen, és eléggé Not just biztos for volt. me, but for 1000 the év után art is még story. áll. Amennyire áll. Cultural artifacts of incalculable value. De azt a Truly terítőt, some of the kis greatest csíszéket achievements of honnan human szereztek? civilization. And you wanted Beta to see them? Yes. Her upbringing was so cold and technical. I thought if she could experience Vermeer and Rembrandt, it would bring something else into her life. A heritage every bit as valuable as the scientific and technical data being drummed into her. I'm sorry I had to cut off contact, but I'll never regret sharing this house with her. Igen. She needed its shelter even more than I did. Okés. Ez megvan. A My old fókuszom. focus. Igen. How did you find it, let alone repair it? Az, hogy When we hogy encountered az you at the érdekes. Hades Proving Lab, Gerard saw you as a redundancy. I knew better. You were a revelation. After your dramatic escape, bravo, by the way. Gerard and Eric assumed you were dead and gave up the hunt. I wasn't so sure. Igen. When the others Csak were azt hitték, busy, hogy I meghaltam. returned to the lab and searched for any trace of you. That's when I found this little treasure. Igen, ezt megtalálta. Not easy to repair, but certainly worth the effort. Ő megjavította. As I watched your life unfold, you were like a splash of color on a worn canvas. What Liz was, and more. Did you show it to the others? Of course not. Nem It mutatta was meg. your actions that inspired me to defy them. Igen, It's akkor worth amit noting that tetténk, if amit I el hadn't csináltuk, found it and változtatta watched meg a its gondolatát contents, Hildának. I wouldn't Ez have known to érdekes. save you at the cauldron. You'd be dead. So I should be grateful? Hát igen. If you like. Kicsit. Okés. És te? So you know all about me. És mi van veled? What about you? Ja. What would you like to know? Mit szeretnél tudni? Hát bazzeg, hogy élsz már 1000 éve? Start with your life on Earth. When I was 8, terrorists flooded my home city. Thousands drowned, my parents included. I was one of the few who survived. My guardian sent me to boarding school. Among my peers, I was the strange girl, the orphan to be avoided. All because of circumstances beyond my control. De milyen érdekes, hogy oké, nem öregszik, de a tudata, az elméje még mindig megmaradt. 1000 év után is. Csoda, nem bolondult meg. És tudja az idősíkokat. 8 éves korában mi történt. 1030-1040 éves korára meg... I climbed my way out of desolation and used my wits to build a fortune. First from the technical analysis of art and the detection of forgeries. Profitable expertise in those days. But as it turned out, the software I developed was even more useful for counterintelligence. From there, it was only a short step to gathering extremely valuable intelligence on my own. Akkor a fókusz ő fejlesztette? Hát kém volt, igen. More like a service one could turn to for information.
I had to remain anonymous, of course, to protect my privacy. But despite that anonymity, Far Zenith inevitably sought me out. Megkeresse Far Zenith, igen. What happened when Far Zenith approached? Ezt most meg kell tudnunk az egészet, megint egy ilyen jó pár perces beszélgetés lesz. Of humanity's future. One where we need not fear illness or death. Igen. Where we explored the furthest reaches of the stars and pontosan. thrived. Ez egy jó hosszú It was élet. only later that I Vagy az realized örök élet. that they only intended to bequeath this future to the rich and powerful. By the time I finally figured it out, igen, a the walls gazdagok were és a closing in, Pharaoh's híresek machines were devouring the earth. tették So meg ezt. I accepted Far Zenith's invitation to a birth on the Odyssey. Pontosan. I wanted Liz to come, but she had nobler plans, as you well know. Igen, Liz nem jött el. Ja. Túlva, mi? Túlva, cucc. Beta told me your colony was destroyed. Igen. That you came back to Earth because you had nowhere else to go. Pontosan? It's true. Hogy? After we reached our destination, a planet in the Sirius star system, we spent decades building a new home. The physical constraints of Earth, the boundaries of mortality, gone. To think of what we could have done with it. It might have been a utopia. Instead, we stagnated, absorbed in effortless comforts and virtual realities. It took a cataclysm to finally yank us out of our stupor. What happened? Ott is történt egy ilyen... massive geological event. Ott is történt egy hatalmas We knew geológiai of szarság. instabilities in the planet core, but we underestimated them. By the time the collapse was upon us, it was too late to stop it. Only a few of us made it to the ship in time. We set course for Earth, the only safe harbor left to us. Which you decided to make Elmentek és unsafe for visszajöttek. anyone else. Basszus. Not me. Gerard. Igen, Gerard. He believes it's better to wipe the canvas clean than work around the smudges. No more primitive tribes, no more combat machines, only a blank slate to do with as he pleases. But we will Végül is stop ennek is him. van értelme. All we have to do Tisztára mosni is get mindent és into that base. újra kezdeni. Tisztára lehetne úgy is mosni, hogy van itt mindenki. So you didn't know the other Zeniths were monsters until it was too late? I knew some of them were. Certainly. It wasn't until we were off planet that I understood the true scope of their Igen, greed. kapzsik voltak. I was grateful to simply be alive, but the others became obsessed with a kind of effortless immortality. They built a colony where machines serviced their every need, where any memory or fantasy could be endlessly savored in virtual reality. It wasn't life. It was stultifying. De az is a egy élet pampered dream egyébként. state. Azt is As the meg lehetett decades volna passed, I csinálni pedig. withdrew more and more, alone yet again. But this time with eons to consider my mistakes. Now finally, having met you, I feel like I have a second chance. To do what? Help you, of course. To fulfill Liz's dream, which isn't so different from Far Zenith's original vision. Igen, megmentsük a bolygót. Segít nekünk. Igen. Ezt legalább meg fogja tenni. Jó, az What elég exactly is your plan to sneak into the Zenith base? Ja. We will make use of a lesson I learned from an early age. Always know your exits. In this case, a place where Gerard's new construction meets the ancient foundation. A passage that only I can access. Csak ő tudja a bejáratot, When kijáratot. Silence flings his army at the base, we will enter through this back Oké, és tehát Silence lesz a terelés. The distraction will provide us with a window in which to rescue Beta and Gaia. Okés. Jó, Beta Once we're inside pozíciója. the Hol base, van where Beta? will we find Beta and És Gaia? Gaia, igen. Here in the command center. Az irányító By then, Gaia terembe. will have been reunited with all of its subordinate functions, including Hephaestus. What about the alpha build of Apollo on your ship? Igen. A simple matter of recovery once the others have been dealt with. Oké, With azt is that in megszerezzük, hand, we'll Apollót have is. everything we need to make this world as it should be. Oké,
How do you Silence. know about Silence's plan? Igen, honnan tudsz Silence-re? Gondolom ő is kémkedett utána. He isn't the only one adept at spyware. You hacked Igen. his focus? Bizony. No, he's too careful for that. But his subordinates? Not so much. Ő He igen gave a additional társai. focuses to the tribals he branded the Sons of Prometheus. Prometheus By tapping them, fiai. I learned about most of his dealings. The distribution of override technology, the arming of Tanakh rebels, and the secret Minden pact with megtudott. Regala to attack Igen, mert feltörte Gerard's base. a társainak a How fókuszát. did he come up with a weapon that can take down your shields? Igen, az hogy? That's the one thing I haven't been able to figure out, but however he did it, I'm quite certain it will work. Igen, mert Silence With tudta it and the feltörni Tanakh a pajzsaikat. Victory Nem seems tudják, to be hogy within hogyan. his grasp. Such a shame he'll be disappointed. Igen. Jó. Regala's Lenakok. only interested in killing Hikaru and waging war on the Karja. What does she have to gain by attacking Zenith? Nagyon hosszú It's the sztoritán. price she must pay for her war. Without the ability to override machines, her little rebellion would have languished in the desert. És még a szék is le van So she terítőzve. trades with the Sons of Prometheus. Ha. Machines to help her overthrow Hikaru. In exchange for an assault on the base. Ja. Pride has deluded her into thinking she can actually survive such a battle. And all without ever knowing who the Sons of Prometheus really answer to. Yet for all of Silence's brilliance, Visszaül. still he Egy kört. underestimates you. That blind spot is what will allow us to take Beta and Gaia Igen. right out from under him. Úgy fogjuk While kiszedni. hundreds of Tanakh are cut down outside. Hát, igen. Na, beszélj még Elizabethről, és utána hadd szóljon a fő dolog. What was she like? Ilyen volt. Liz was everything she was. I see in you. And more. Igen. Sok minden más Your is. ingenuity, your determination, your moral compass. You've managed to distill her greatest qualities and Igen. make them your own. I'm not asking about me. Tell me about Elizabeth. Milyen volt What valójában? was she really like? The honest answer is that I Nem don't tudja. actually know. For all the time that I spent with her, she always kept a part of herself locked away. It was like that from the Igen. moment we met. Zárkózód volt. Aha. Ah. So Igen, when you hogyan met találkoztál? Elizabeth, she was what? Distant? Aloof? Not aloof. Introvertált. Not Inkább annak exactly. lehetne nevezni. It was a summit in Paris about machine learning, a touchy subject in those days, because regulatory authorities were just starting to clamp down on AIs. Ha. Liz Igen. gave Már akkor is the voltak keynote ezek. address. She had already achieved great renown for her work in automated environmental reclamation. Milyen But érdekes. in her address, she was just starting to imagine the next step. An AI-driven system that wouldn't just act on its programming, but actually take responsibility for its sphere of influence. Ha. Milyen Care about érdekes. life, Igen, törődik az élete, pontosan. not just follow orders. Egy igazi MI Revolutionary ez ilyen lett stuff. volna. I was fascinated. And I wanted to meet her for a long time. I watched her after her talk. She had spoken with such moral authority, such empathy. But after that, she retreated. I could tell she felt uncomfortable with all of her admirers. It was as if giving the talk had cost her something. I didn't want to be a pest, so I planned my approach carefully. Ja, okés. Hogyan közleledtél So how did you Elizabethhez? finally Igen. approach Na Elizabeth most a... after her talk? Hogyan beszélgettek, hogyan talált rá? Ez I picked érdekes the lesz. right moment. The morning of the next day, right as she came back to the conference, she had just had her coffee. She was fresh, rested. It was like she had braced herself for the onslaught of colleagues. I asked if I could walk with her, Egyszerűen then csak put forth a sétáltak. question about her talk that I thought was intelligent. Her answer made me realize it wasn't. But she Kioktatta. was very welcoming. Almost as if we were previously acquainted. It was only halfway through the conversation that I realized she knew exactly who I Igen, tudta, was. hogy ki vagyok. It was vagy ő. quite a shock to me. My business was trafficking in secrets, and I took great pains to protect my anonymity. És ő tudta. So that was Liz. Ez tök jó. Perpetually one step ahead. Igen.
I came to view our meeting as a metaphor for our friendship. She always seemed to know me far better than I knew her. I guess I know the feeling. Jó, és akkor jöhet az utolsó. Valósítsuk el oda. Now Hikaru and Litanox. Igen. Your plan would wipe out an entire tribe. Biztos van más megoldás. Igen, mert Terakó meghalhat. We are in an admittedly desperate situation, but I assure you there isn't. Nincs más mód. Remember Zero Dawn. Igen. Elizabeth's sacrifice. Sometimes many have to die for a new world to grow. Pontosan, Elizabeth is feláldozta az életét. Meg mások életét is sajnos It's igen. impossible. Look deeper. Wait. Na, valamire The rájön. data channel. It still exists, doesn't it? Na. I need you to open it. Let me talk to Beta. Hát igen, Bétával. Impossible. We might be detected. It's worth the risk. Pontosan. There is another way, one where the Tanakh survive. But we won't. If the others... If you want to help, open it. Na, háta. Igen, mert Bétának el kéne mondani nagyjából a tervet, hogy mi a terv. Ajaj. Oké. Most átváltoztatja az egészet egy ilyen VR térré. És ott lesz ő is. Ja. Ott van? Ó, szegény. Ajaj. Kicsi What are szemben. they doing to her? Ja, mit tesznek vele? Virtual reality dissociation. Micsoda? The manual merge of Hephaestus will take hours upon hours of tedious micromanagement. If she resists the work, they run simulations to induce feelings of isolation and despair. Ó, basszus. Beta, can you hear me? You're alive. Igen. They're watching me. I can't hold up this extra protection for long. You should have killed me. Nem kellett volna megölnie. No. No, look at me. I'm coming for you. I promise. Igen. I just need you to hold out a little while longer and work on the merge. Then I think it can be done. Lehetséges. Yes! Jó van. I'll contact again when it's time. Can you hold on? As long as I know you're coming for me. Na, tök jó! Oké, és most már bízik bennünk, hogy tényleg megcsináljuk a megcsinálhatót. Ennyi kellett. És visszaváltozott minden. All right. I did as you asked. Now I think you need to tell me what you're planning. Na, mit tervezünk? I'm going to take Silent's army away. I don't need it. Only the weapon he made to penetrate your shields. Oké. And how do you propose to get it? Ask him nicely? Nem kérjük el. Mi nem kérünk. Mi Without elveszünk. Gala and her rebels, he won't have a choice. We'll be his only option. Only option for what? What did you tell her? That is between me and my sister. Sister? Rám is a Will be hugomra Silent's only tartozik. option for crashing your Akkor face. I'll tell you the rest. tesójának nevezi Bétát. Tök jó. First, there are a couple of things I have to do. Oh. And what are those? Lay my friend to rest. Igen. And then I'm going to use the override that Beta gave me at Gemini to put an end to Rakala's rebellion. Pontosan. From the air. Igen, ez a 17. küldetés. Na. Since you insist on doing things your way, I know of something that will truly help you make a grand entrance with the Tanakh. Oké, és Tanakokhoz mit kapunk? Az micsoda? The ancient Horus Titans still possess electromagnetic energy cells as part of their arsenal.
Drop one of those on Regala's army and they'll receive quite a surprise. Hatalmas robotok. Azok a csápok, tudjátok. Amik ott mentek mindig a háttérbe. If you manage to bring silence to the table. Oké. Not if. Nem ha. When. Mikor. Igen, elhozzuk. Silence biztos, hogy elhozzuk az asztalkához. Erend, are you there? Aloy! Aloy, is that really you? Yeah, it's me. Where's everyone else? We're all... we're back at base. What happened? It might be easier to explain in person. I'll try to join you there when I can. Okay. We'll wait here for you. Oké, én még It's good to feljebb hear megyek. your voice, Na, Aloy. Erend hal minket, jó van. Oké. Hova kell most ugrani? Megvan. Oké. De egyébként ott is fel tudtunk volna nem menni. Vagyek. Aha. Ott is fel Just to let you know, I'm now patched into your focus network. Great. De jó, I most take it akkor the other látunk. Zeniths can't hear us? Of course not. And they don't know about your base either, in case you were wondering. I've sent you data on the Horus energy cells you can use against Regala's forces. Reach out to me when you're ready to acquire one. Understood. És értéktárgy ott is. Bazd meg. De várjátok most akkor, ha itt vagyunk ennek a szarnak a tetején. Hol van az a virág, amit mutatott ez a fos? Ott. Oké, akkor erre kell mennünk. Aha. De akkor rossz irányon megyünk keresztül? Vagy most mi van? Nem. Az a baj, hogy nem tudom. Mindjárt srácok megtudjuk, hogy itt kell bejutni, avagy nem. Vagy egy másik helyen. Nem itt. Nem erre. Nézzétek, itt is fel lehet menni, meg ott is fel lehet menni. Akkor két irány van. Ez is megvan. Ott is van egy ilyen valami. Ősi tárgy. És itt vagyunk körbe. Pillanat. Muszáj megkukizni ezeket a dolgokat. Igen. Aha. Na bassza meg. Mi történik? Ne! Istenem. Oké, beestünk ide, nem is kellett volna. Mindegy, most már felveszük ezt. Valahogy itt kéne lenni ennek a szárnak. Aha, ott. Itt nem mászunk fel. Pedig oda kellett volna menni. Na mindegy. Akkor ezt itt hagyjuk a picsába. Srácok, hogyan tudunk innen oda eljutni? De itt is van egy fényvirág, mindegy, majd megnézzük. Nekünk ide kéne eljutni. Teljesen vissza. A bázisra. Aha. Visszamegyünk így. Kezdem elülni a seggemet.
még kicsit nézzük, megnézzük, hogy milyen küldetéseink vannak, és meglássuk, hogy mennyit tud még haladni. Mert ha minden igaz, a 17. küldetés lesz az utolsó. Most azt nem tudom, hogy melyik a címe, mert az utolsó előtti The Wings of the Ten. A 10 szárnyai, vagy mi az Isten a pontos megfelelője? Hopp. Akkor itt mentünk egy nagyon gyors főmentést, mert ez fontos. Legyen egy autó is. És bemegyünk. És beszélünk a többiekkel. Igen, mert most tudja, hogy valakitől bocsánatot kell kérni, a pasia meghalt. Zoe-nek vagy Zeónak. When you're wounded, you have to strike back. Draw blood. Hey! Can't I get one damn minute to mourn my friend? Regala is going to slaughter my tribe to overthrow Hikaru. The Zeniths have Beta and Gaia. We can't sit around wallowing in our losses. Kotallo's right. We must fight. Oh, all right. So what are we gonna do, huh? Take on all of Regala's rebels? Pontosan. Not to mention the Zeniths. What can we even do? Throw ourselves at their base? Something like that. Igen. So. After we lost contact with you, we regrouped and went to Gemini. What happened? The recording we found on Varl's focus cut off when that Zenith Eric... Igen, The Zeniths were tracking Hephaestus. Jó gondoltam, igen, Hephaestus után mentek. Tudták, igen. Varl tried to stop them. They took Beta and Gaia. Igen, Bétát és Gaiát is elvették. Igen, most elmondja az egész against the történetet. others to save me. One of them? Well... Igen. At least we didn't lose you too. Mit tegyünk most? So what do we do now? We're going to defeat the Zeniths. Legyőzzük and őket, get Beta pontosan. and Gaia back. But first, we're going to stop Regala. How? Na, hogyan? Back in Gemini, Beta gave me a gift. Na, adott There's egy something I ajándék, need to do pontosan. first to make it work, but it could put an end to the bloodshed. Pontosan. Word is, Regala's readying her army for an all-out assault on the Grove. I need to be there. Igen, ott kell lennie. És ott is lesz. I know. Go. Stand with Hikaru. And keep an eye on the sky. Ja, ja. Strike true as the ten. The Neki rest of kellene you, csinálnunk egy új kart. whatever preparations you need to Nagyon make, abszolút. upgrades, Tök great rossz, hogy supplies, valaki get on it. segített kétszer is It nekünk, won't be long before we take the meghalt. fight to the Zeniths. We'll be ready, Aloy. Igen. And Az when you're adatokkal ready, harcolnunk kell. Ja. meet me outside the east exit. I'd like to have a word in private. Beszélni akar velünk, jó? Even when things are darkest, you're the flame that lights the way forward. De aranyos. Just tell me one thing. Am I gonna get to smash up a bunch of Zenith bastards? We all are. Good. Igen, neki is kiáll Before I az. do anything else, I should check on Zoe. It sounded Oké. important. Zóval kell beszélgetnünk mindenképpen. Mi annyit csinálunk, hogy felveszünk ezt a sok szart, amit van. Pontosan. Megnézzük, hogy tudunk-e fejlődni egy kicsit. Ha nem, akkor hagyjuk a francba. Jó lenne már, hogyha tudnánk fejlődni. Hello? Oké, fegyver. Még mindig nem. Pazd meg! Nem. Nem tudunk egyszer... Mindegy, és erszény. Mi van itt? Jó, hát akkor az élelmiszerest is felfejlesztjük. Jó. És akkor most kell beszélnünk Zóval. Ja. Beszélj Zóval. Menjünk ki. Annyi, hogy a képzettségre adjunk már valamit rá, mert mindenképpen... Mik vannak itt? Gyorsabban... Koncentráció. Aha.
ez érdekes lesz. 1 pont mindegyik. Aha. Ezek 1 pontosak, az jó. Akkor már csak 1 pont kell, és akkor ezt is meg tudjuk venni. Egyetlen skill point kell. Yes! Az jó, na. És belakad basszus a kiszögelésbe. Ez nagyon gáz. Mentünk egy gyors mentés. Oké. Csoda fel. Ó. Ezt nem is vettem még eddig észre. Gondolom most meg fogja gyászolni. Nincs loot? Nincs. Over here, Aloy. Na. We would come out here to tend to the garden. Sometimes I needed fresh air. Other times we would simply sit and watch the sunrise. So when we returned from Gemini, it seemed fitting that he be laid to rest here. Now he can always look out at Plain Song. Oh. Further east, to the Nora sacred lands. He would have liked that. He often spoke of his sister, Vala. Akkor Valnak volt a tesója. He said she used to gather her favorite golden blooms and tie them to her spear. Their mother called it useless, but Vala was stubborn. Yeah, she seemed like that. It wasn't easy. But I tracked down the flower. Gathered its seeds. Megvannak a magok. Ah. És elültette? Ja. Nem, most fogja elültetni. Ah. As verdant limbs wither, roots rot in snow, still the sea rises as certain as stone. Szomorú. From death follows new life. Hát végül igen. So it is with the land. And so it is with us. Nem mondod! Terhes. I'm with child, Aloy. I was going to tell him when he got back from Gemini. Ha! Instead, Igen. One day, I'll bring our child here. We'll sit among the blooms and watch the sunrise. I never got to tell him. To thank him. For saving my life, sure, but also for not giving up on me. He always knew. Goodbye, Varl. I promise to look after them. I'll try to visit again. Igen. When I can. Igen, jövünk For now, I need to go to the fabrication terminal to install the Vizek szárnyán, akkor ez lesz az, the Wings of the Ten. Ezt meg kell csinálnunk még, srácok. Ezt a küldetést. És utána jön a főküldetés. Nos. Valószínűleg, hogy lehet még ma be tudjuk fejezni ezt a játékot. Annak én nagyon örülnék. Annak én nagyon-nagyon-nagyon-nagyon örülnék, ha még mai napon be tudnám fejezni. Ha nem, akkor hétfőn fogjuk befejezni, mert szerintem holnapi napon elnapoljuk a streamet.
Vagy nem tudom, hogy lesz, mert én úgy terveztem, hogy mindenképpen holnap is legyen egy ilyen kis... Nem vesznek fel cicám, mennyi helyedre. Csak mivel jó idő van, én nagyon gondolkodunk rajta, hogy bogyóval megyünk valahol egy kicsit sétálni, úgyhogy ez holnap eldől, hogy akkor igen vagy nem. Ez micsoda? Költségek, feltörés előkészítése. Csináltunk egy madarat, de mi van? Miért csináltunk madarat? Oké, csináltunk egy madarat. Oké, ezt is feltörjük még egyszer. És most ki kell menekülnünk, vagy most mi van? Én ezt nem értem. Menj a bázis feletti csúcsokra. Oké, én felmegyek a csúcsra. Szerintem hatalmas robot lesz most. Okay, I need to find a sunwing to override. Better head up the mountain. Jó. Hova? Teljesen? Bazd meg. Erről megyünk. De ez a rakásfos miért nem mondta, hogy nem erre kell menni? Oké. Aha, teljesen fel kell mennünk. Ó. Ez egy kő, ez egy kő. Vettünk fel egy követ. Addig lootolunk. Ezt is fejlesszük. Ezt is egy kettesre, és így. Oké. Az utolsó küldetéshez szerintem nagyon sokat kellene fejlesztenünk a fegyvereken, hogy erősek legyünk. Good. There are sunwings up here. We'll have to approach them quietly. Oké. Fel kell törni. Look like they can catch the sunlight. Probably a fast flyer too. Ah. Fel kell törnünk. És akkor vele tudunk menni? Na ne! Na ez már avatár. Na ez már avatár. Ez cool. This is it. I'm in the air. Igen. Repülünk! De és még irányítanunk is kell. Aha. Mi irányítjuk? Oké, és tudunk ilyet is. Head rush. Tilda, I'm in the air. Then you'll want to pick up an energy cell on one of the ancient Horus Titans. But first you must send out a pulse to activate them. I've sent you the necessary software. Nagyon gyorsan To megyünk deploy így. it, you'll have to override one of the communication machines referred to as Tolmecs. There's one in the middle of the desert that should do nicely. Aha. On it. Oké, és akkor ezért nem tudtuk ezt megcsinálni, mert a sivatag közepén volt, emlékeztek a tolnek. És azért nem tudtunk felmenni rá. Oké, és értem. Mert hiába a glide-dal nem tudtunk rámenni. Ez kellett hozzá. És így gyorsabb, hogyha így lenyomom az X-et. Need to get on top of its head. Aha, nyomd meg, hogy lelassíts egybe. Aha. Oké. Szerintem ez jó lesz. Now, how to land this thing. És landolunk.
Made it. És feltöltünk. És az egész térséget felfedezzük. Jó! És megvannak a landmarkok. Okay, Tilda, I've overridden the Tallneck. Good. And the energy cells are now primed. Nem tudok leesni Simply pick one up on a Horus. The nearest one should be northwest of your position. Dropping it on Regala's machine should produce quite a spectacle. Thanks for the assist. I told you, I want to help. Nyomva, megnyomva, használtad a napszám hívását. Oké, jön ide. Okés. Wow! Okés. Sírkirály. Megvan. Megvan a térség? Igen! Mennyi van meg ebből egyébként? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tolnek megvan. A 6-at még nem találtuk meg. Az alul lehet itt lesz. Szerintem az a talnek ott lesz. Igen, mert összesen 6 talnek van a játékban. Ilyen hosszú gyakú. Na és oda fel kéne ütünk. Egyszer aztán lehet deríteni a dolgokat rendesen. Nézzétek, ott van egy másik város. Reinforcements waiting. Heading for the grove. I hope Hikaru on this Noct can hold out a little longer. She flies like the 10! Igen, és arra kell menni. Lemelüljenek, lemelüljenek. Ó, és nézzétek, ennek a szarját kell kiszedni. Ezt mondta Tilda. There's the energy cell. I don't want to tighten this back. Aha, és így fel tudjuk szedni. Now onto the grove. Pulse from the Tallneck should have reactivated all the energy cells in the region. Ezt tetszik Should be nekem. able to pick up more from the Nagyon Horus állat. supply team. Could be useful. Woodiző ligethez kell menni. Jaja, megvan, megvan, megvan. Múlt idéző, idéző. Ó, messzire kell mennünk, basszus kulcs. És nem mutatja a játék, hogy hol lehet még esetleg egy Tallneck. De kár. Igen, mert látjátok, direkt megnézem ezt a részt is, és nem, semmit nem. De gyönyörű egyébként, hogy így lehet menni. Egy ilyen hatalmas madárral. Ez nekem nagyon adja. Ez jó. Sokkal jobb egyébként ezzel menni. Right, here we go. Lázadókra rá kellett volna dobni. Gondolom cutscene és úgy. Aha. A zombi-pártok meg minden szívszarok itt vannak. Ezt azért gyűjtőiben megvenni, ezt a hatalmas zombi-pártot. Morgala's inside. Hikaru will soon be dead. It's all over, Chaplain. I gotta drop it now. Okay. Here it goes. Dobd el! Ajaj. Az összes elektromosságot. MP volt. Aha, MP, kisült az összes növény. Ez egy MP volt. Ja.
kibaszott epiggránát volt benne. It's Aloy. Ja, ja. She flies on the wings of the Ten. The tide has turned. Push through. Ja, ja, a 10-ek szárnyán, yes. Hoppá. Egy még 40. Nagyon szép a grafika. Ugye a cutscene-ekbe is. End of the line, Hakaro. Ajaj. Now on your knees and I'll give you the death you didn't have the spine to give me. They're down! The machines! All of them! They're down! What? How's that possible? Hogy lehet? Hát valahogy. Regala, itt vagyok, baszod! Itt vagyok! Enough bloodshed! Let's settle this. Igen. You and me. Easy to say when you're atop a machine. Well, that was just to get your attention. I don't need any help to take you down. Ajaj. Fine. És visszavette a harci mellényét. And once I'm done with you. Ó, basszus, harcolnunk kell. We'll see about that. The duel is set. Ajaj. Let none interfere. Oké, akkor harcol. Ja, cutscene. Azt hittem, hogy tényleg harcolni is kell. Lehetséges, hogy fogunk harcolni. Cutscene. Aha. Erről nem volt szó. Gyere! Ha-ha-ha! Letettük róla! Milyen jó, hogy ezt berakjuk ide. Jajjaj. Basszus kulcs! Voltak ott ládák! Na gyere! Alright, so that's how it's gonna be. That is left of your story. Nem jött össze? Az anyád picsáját! Ott van, bazd meg! Ott van! Bele a fejébe! Ajaj, egyen lejjebesünk. Igen, leesnünk ide. Gyere le, kis köcsög. Gyere, gyere. This is where it ends. Yeah, it is. Az biztos. I will rise above. Ó, bazd meg, ez nem jött össze. A francba.
Ott van. You bring Legalább ezt nothing but veszed. shame to your tribe. Bazd meg! Child of the weak. I gotta think fast. Jó, az nem jó. This is no way. Ó, és azt hittem az utolsó lőszerrel meg tudjuk csinálni, de várjátok. Van még itt valami? Aha, ott is vannak. Neked gyorsan. Jó. Kilútoljuk. Ott van, bazd meg. Here I am again, on my knees before bootlicks and cowards. Go ahead, run me through. Végezni fogunk vele? Shut your mouth, traitor. It was you who flew in on the wings of the Ten. You who challenged her by our rights. You must decide her fate. Öljük meg, vagy ne? I spared her once. It only made things worse. She was the best of my marshals. Milyen kár érte, igen. What a waste. She's dangerous, all right. Igen. But maybe that's exactly what I need. Cowards! What more do you have to conspire about? Whether you live or die. Igen. Élsz vagy halsz. Ez nem könnyű. Újabb csata előtt állunk. I'm not here to forgive you Szíved. for your crimes. Igen. But there's another battle ahead. Against an enemy more powerful than anything you can imagine. Igen. Elmondjuk neki. And I need people. A squad. That's willing to do whatever it takes. I don't want your mercy. Nem is It's irgalmat not adok. mercy. Jaja. Ő is azt mondja. The battle I'm talking about will be charging into a nightmare. A better death than this? Yes. Igen. Na? My blood is yours. Your enemies are mine. Na. Meet Hozzánk us at our csatlakozunk. stronghold. In the mountains near Plainsong. You mean to send her alone? Without even an armed guard? She does not. Nincs szükség rá. I will be there. You have my word. I'll hold you to it. Okés. Elárulj. Hányszor árulja már itt az ittenieket Chief, durva? there's something you both need to see. In the throne room. A kurva jók ezek a kis film lemezek rajtuk. A trónterembe kell valamit látni. Vajon mit? Sub-Zero, te vagy az? He surrendered to our guards outside the grove. Claims he has an urgent message for the Outlander who defeated Regala. Igen, tudta So, is. state it. It's for her alone. Csak neki szól. From an interested party. Érdekelt féltő, ajaj, ajaj, ajaj. Ez milyen? I'm gonna need some privacy. Ja. Clear the room. De miért nem tud Put elmenni? him És akkor with the rest of the beszélgethetne. Gala soldiers. I'll see you back at base. A félkarú rabló. You saved the tribe. Let me help you with your mission. Oké, ő is segít. No. Nem fogadjuk el a You're all segítséget, gone.
You have a chance to build the future you dreamed of. So get to your task. Then at least allow me to give you this. Valamit hagy kapjunk meg. Na, Armor mit? for the battle ahead. Ó, And keep you safe. egy harci páncélt fogunk kapni. Mondjátok, Léci, hogy sárga lesz a legerősebb. Akkor kitartunk végig ezzel. Jó lenne, hogyha végre már találnánk sárga cuccokat. Mert eddig csak lila van, és az epic. És a nagyon jó baszó, gondolom az ulti az meg a másik. De máshol is akkor beszélgetünk. De tudom. Oh, it's a pleasure to see you too, Silence. Na. Congratulations on your victory. You saved the Tanakh for a few weeks. Igen. Unfortunately, you've doomed the entire planet as well. Wrong. Nem. I don't need a Tanakh army to defeat the Zeniths. Oh, Aloy. Have you learned nothing about the enemy we're up against? More than you, hiding whatever hole you found. Pontosan. My idea is just better than anything you ever came up with. Go on. Na. No, not here. We're doing this my way. Face to face, and with the weapon you've developed. And why would I agree to that? Because I'm your only way of beating the Zeniths. Igen. And getting the copy of Apollo that's on their ship. Pontosan. Ha! Milyen érdekes. So meet me at my base. Mountains west of Plainsong. Time to submit to the inevitable silence and follow the person who actually knows what she's doing. Igen. Don't be late. Neki is neki egy... de kemény lett! Nagyon tetszik, nagyon tetszik. És pipik! Összetörte, igen. Yes! Ez is van. Oké. Tilda, you there? 10 szárnyán teljesítve. I did it. Silence is on board. So head to my base. Impressive. I'll be there as soon as I can. Now that I can fly, I might want to see what else I can do before I head back. Oké. Most, Isten igazából, hátas nem lehet ide, ó, bazzeg, ide nem lehet kijönni, akkor ki kell menekülnünk. Szingularitás, oké, és akkor srácok, akkor ki kell mennünk innen, és akkor itt fogjuk elmenteni a játékot, mert a szingularitás az utolsó küldetés. És az szerintem nem lesz egyszerű. Hétfőn azt mindenképpen fogjuk folytatni. Van itt egy ilyenünk. Oké, mentés. Főmentés. Főmentés. Szingularitás lesz az utolsó küldetés, úgyhogy azt csináljuk, mint a nagyok. Cliffhanger. Biztos, hogy kilépsz? Persze, bazd meg. Itt hagyjuk abba, és akkor szerintem én azt mondom, hogy holnap, hogyha jó idő van, nem lesz stream. Mindenképpen értesítelek időbe benneteket, viszont ha szaridő lesz, akkor nem megyünk bogyóval sem erre, és akkor holnap ezt befejezzük, és hétfőn akkor tudjuk tolni az Elden Ringet. Valószínűleg hétfő, szerda, péntek vissza fog állni, és akkor másfél órák lesznek az Elden Ringbe. Nem tudom, hogy akkor mennyit tudunk haladni, remélhetőleg azért fel tudjuk fedezni, és egy-egy boss azért be tudunk iktatni. Lassú lesz, nagyon lassú lesz, viszont játszunk vele legalább. Na jó, lehetek jók, vigyázzatok magatokra, és mindenképpen nézzetek fel a Discordra, mert ott lesz a menetrend, hogy holnap akkor lesz, nem, vagy hétfőn. Na, lehetek jók, vigyázzatok magatokra, szevasztok!